get up, wake up, get up. It's brand new. Hölgyeim és uraim, a 89. Music FM stúdiójából élőben jönnek az önindítók István Dániel és Bocskor Gábor. 6 óra elmúlt pontosan 3 perccel, és bennünket támogatólag itt ül, amit drága hírszerkesztünk bele. A Gabi. Hello Gabi. Hello Dani. Sziasztok, jó reggelt. Gabi teljes melbedobással, ezt mondom csak azoknak, akik a webkamerán követnek. Ja, hogy te így, akkor jó. Gabihoz nagyon közel van a webkamera, és ma van is látnivaló a webkamerán. Milyen dekoltált a kollégák? Annyira nem is gomboltam ki, csak 2. Annyira nem, de hát azért megmutatkoznak. Tehát ott vannak és üzenik, hogy itt vagyok bal, itt vagyok jobb. Emlékeztek még a Móninál, Kili volt, meg Manjaro. Elneveztem őket. Tehát a tiédet nem fogom most elnevezni, de szevasztok. Ti hárman. Édeseim itt vannak, jól van. De nekem szebbé teszi a reggelem. Tehát ilyen inspiráló, nem? Teljesen. Mit üzennek itt? Buenos Morgenke. Ha a dalban kellene elmondanom a hajnalt, akkor hideg szél fúj édesanyám kezdetű dalt. Énekelni mondja Csibés, és szép jó reggelt. Önindítói megérkeztem, kezdhetünk Besenyei Szabitok. Na, én nem tudom, jó vagytok? Minden oké? Jó, teljesen kipihentem magam, már este 8-kor aludtam. És tényleg nem akarok már itt témázni korán reggel, csak egy gondolatindító cikk, mint kutyás akadt a kezemben a mai Borsban, hogy perel egy kutyagazda, egy állatorvos, már hogy állítólag nem állapította meg a kutyájánál, hogy daganata van. És arra gondoltam, hogy ez a világ legjobb dolga az állatorvos, mert hogy ez perel, tehát hogy tudja ezt bebizonyítani? A kutya sose fog panaszkodni. Hát, hogy elmulasztotta a melóját. Hát a elmondásod alapján a gazda azért perel, mert nem állapította meg, holott meg kellett volna állapítani a vizsgálatok során. Hát igen, de ezt hogy bizonyítod, hogy mit tudom én, de nem olyan, mint az embernél érte. Még ott is necces, amikor te próbálsz az orvossal szemben. Tehát annyira ilyen légből kapott történet ez nekem mindez az állatorvoslás, hogy a kutya nem szól vissza. Hát így alakult, elaltattuk, te tudod, mindez a nap. Ja, el is altatták aztán? Meghalt. Ja, meghalt. Tehát ez a semmit nem tudsz veszíteni alapon. És akkor egy kutyásként ez is mindig az én fejemben is jár, hogy oké, elviszem, jaj szegény öreg, jaj szegény, ez a baj, jaj, már megvan, rottyan, rozoga. Nem tudsz tévedni, állatorvos vagy. Úgyhogy ha újra kezdhetném, biztos, hogy állatorvos lenni. De. Nincs neked ahhoz nyomrod. Az biztos, igen. De nekem meg szürreális álmaim voltak. De olyan álmok, hogy azt el nem tudom mondani, de ilyen 3 történet egymás után. Kamion volt benne? Kamion nem volt benne. Nem volt szexuális, te se voltál benne, és nem haltál meg. Hála Jóisten, hogy nem ölsz meg végre. Igen, ennek én is örülök. Látszik, jobban viszonyunk. Képzeljétek el, valami nagyobb társasággal mentem, azt hiszem, Dortmundba, és összefutottam egy folyosón Jürgen Kloppal, aki most a Liverpoolnak az edzője, aki nagyon jó fejfigura. És valahogy beszédbe elegyedtünk, és jókat röhögtünk egymáson, majd neki dolgára kellett mennie, és gondoltam, hogy na, most tényleg megkérem, hogy egy fotót csináljunk, és a társaságból megkértem valakit, hogy fotózzon le. Képzeld el, senkinek nem működött a mobilja. Mit üzen ez? Tehát egyszerűen nem lett fotó, végre elbúcsúztunk, és nem lett fotó. De még majd lesz több sztorim is. Semmi. Ez mit üzen? Közöd nincs a Jürgen Klopphoz. Ez az üzenete ennek? Nem te vagy a nagy álomfejtő, Gyuri? Gyuri mindenre azt mondja, hogy fallikus jelentése volt. Hogy Jürgen Kloppal nem tudtam lefotózkodni úgy, hogy 8-an voltunk a társaságban, mindenki elővette a mobilját, de az egyiknek nem működött, a másik nem hallotta, hogy a harmadik. Nem tudom, Gyuri. Szerintem ne egyél lefekvés előtt, én nem tudom mondani. Jó, akkor megy tovább az álmom. No. A következő álom, ez mind tegnap éjjel volt. Komolyan mondom, és megjegyeztem őket. A következő az volt, hogy valahogy, nem tudom, persze ez nyilván egy hülyeség, de többen voltunk egy szobában, és valamilyen medencében aludtunk. Ez egy hülyeség. Medence. Az ágy, az gyakorlatilag egy medence volt. Egy sokan voltatok benne? Gyuri? Ez a rockstar éned lesz, Bocsi. És egyszer csak a lábunk felé a medencéből elkezdett kiömleni a víz. De nem csak az én medence ágyamból, hanem a többiekéből is. És akkor mindenki mondta, hogy ömlik a víz. Na jó van, nem baj, majd feltöröljük. És én szemfüles, fölálltam, kinéztem az ablakon, és láttam, hogy a ház dől. Ezért ki kellett menekülni minden, de a Molnár Móni nem akart jönni. És ezért ketten megfogtuk, és rohantunk vele le a lépcsőn, mert a ház dől. Jön az álom 3. Bocs, csak megfejtem, hogy pisilned kellett, ez azért lehet. Picit sem. Hát nem tudhatod. Reggel felébredtem, mert valamikor hú de jó már a WC-re, még most nem volt ilyen. Oké, ez Gyuri, neked van, ez rockstar? Azt mondod rockstar? Ez abszolút, ez a rockstar éned, Bocsi. Na jó, akkor a harmadik, Andival sétálok az utcán, nagyjából azt hiszem a Margit körúton, és elmegy mellettünk egy ilyen kis mikrobusz, és látom, hogy benne ül Charlie Sheen, aki hangosan félrészegen üvölt kifelé.
Majd megáll, és mi ott állunk, oda jön hozzánk, mire mondom, hogy ne szólj semmit, sem alkoholért, sem drogért, se pénzért nem adom a nőmet. Esküszöm, én nyitott, így volt de tényleg ez volt a hár, sem alkoholért, sem drogért, se pénzért nem adom a nőmet. Ne hülyéskedj már, és elkezdett próbálni rádumálni, hogy de mégis. Mondom, nem. És akkor végül azt hiszem, hogy talán fotózkodtunk egyet, vagy valami ilyesmi. Most működött a telefon? Ott működött. Jürgen Kloppnál nem működött, Charlie Sheennél működött. Gyuri? A féltő családapa. A rockstar és a családapa dilemmája. És a Kloppos? Azt nem értjük. Az csak egy műszaki hiba. Az az esti kolbász, amit elrákcsáltál. Állítom, hogy ezt a hármat mind álmodtam most ma éjjel. Azért irigylem a Molnár Monit, ne haragudj. Tehát Jürgen Klopp, Molnár Moni, Charlie Sheen. Bekerült egy körbe. Ne, az biztos. Csak ezt fejtse meg valaki. Na, ezt a triót rakd össze. Kemény. Na. Tegnap volt két férfi, meg egy kicsi este. Volt, igen. Volt. Lehet, hogy ez tegnap volt az egyik legjobb rész. Na de Jürgen Klopp mondjuk mindig szembe jön az újságba, de mondjuk a Mónival nem beszéltem megint 1000 éve. Itt az ideje, hogy felhívt ez a jel. Itt az ideje, hogy felhívom, ez a jel. Igen. És ezzel, tehát Charlie Sheen és Jürgen Klopp üzent nekem, hogy hívjam fel a Mónit. Igen. Sztáriknál ilyen egy álom, nem úgy, mint én, aki nem tudom, kardabeával álmodtam a múltkor. Igen, tehát ja, Kardabel üzent, hogy hív fel a Valkó, ezt itt nekem Charlie Sheen és Jürgen Klopp üzen, hogy hívjam fel a Molnával. Oké, gyönyörű. Na mindegy, szóval ha valaki tud esetleg megfejtést erre, de hát nyilván ezt a hármat rakjátok egybe, tehát ez egyben ad értelmet, mert ez ugye egy éjszaka álma volt. És mind a háromra emlékeztem, hogy nagyon sokszor az ember nem emlékszik az álmaira. És álmodban tudtad, hogy álmodsz? Nem, tehát akkor az nekem valós volt. Azt felébredtem, és akkor tudtam, hogy nyilván ez álom volt. Mindig arra emlékszem, hogy mielőtt felébredsz, vagy hogyha hirtelen elalszol, és akkor felébredsz. Tehát mindig az ébredés előttire emlékszel, amúgy a többire általában nem. Na de hát most háromra emlékeztem. Hát mert 3-szor felébredtél. Ja, hogy úgy? Aha, értem. Oké. Jó, ez nem Én felébredtem hajnali 2-kor arra, hogy már csörgött az órám, és fel kellene ébrednem. De nem csörgött, ja, persze, csak azt álmodtam, hogy csörgött az órám, de ettől felébredtem hajnali 2-kor, miután 1 órakor elaludtam, és egy fél órát küzdöttem, mire sikerült újra álomba rigatni magam, és aztán mint akit agyonvertek 4-kor. És nem kell pisilned? Nem. Oké. De ez milyen furcsa, nekem mindig kell pisilnem, bármikor ébredek fel. Komolyan? Aha. Tehát ismered a hólyagom. Hát az legendás. Kettőnknek a Gyurival nincs olyan, mint a tiéd. De tényleg. Szóval az enyémet, mint hogyha egy futballlabdagyárban gyártották volna. Igen. Mindig Kézzel. Kézzel. A kis gömbösz mese jut az eszembe, tudod, aki hízott, és akkor nem tudod kipukkani, na, az a te hólyagod. De ja, hát jó, de azért néha kiéreztem. Na mindegy, ezt már nem akarom elmesélni. Na, aztán most érkeztünk, mert még Szerintem egyet hés sincs. Végre bele tudnék lendülni. Dani, engedd el a kezem. Jó, Köszönöm. meg a hólyagod. Tatabánya 10 fokos lesz felhős idővel, Veszprém szintén 10 felhősen, Békéscsaba 9 felhős idővel, és Budapesten is 10 lesz kevés felhővel. Már megint nem tudom, honnan szedte Gyuri ezeket az időjárásén. De jó, hát csak nem fejből, Gyuri. Nem, egy weboldalról. Nagyon jó, mert hogy keletre egyébként napsütést mondtunk mára. Tényleg? Igen. Hát lehet, hogy ez az aktuális délelőttre reggelre vonatkozó. Úgy, hogy a napos területeken akár 18 fok is lehet. Úgy, Gyuri, ez most nagyon nagy. Húha. Mondtam neked, hogy honnan nézd. Beszívtad, Nem Gyurikám. akarod nekem ezt tanácsolni minden reggel, Gabi, hogy mit írjak? Úgy szeretném. Na. De akkor egyezne azt, amit mondok. Megbeszéltük. Istenem, hogy évődnek fiatalok. Bájos elég. Na, nagyon érdekes videót találtunk a neten, ez lesz az egyik témánk. Gondolom, hogy mindenki már egy picit eljátszott azzal a gondolattal, főleg ilyen filmeket látván, hogy amikor repülővel utazik valahova, mi van, hogyha a két pilóta kimúlik. Ugye? És akkor tudod, jön a klasszikus kérdés, az Andival mi szoktunk ezzel mindig röhögni, hogy berohan a stewardess, feltépi a függönyt, berohan, és azt mondja, van-e a fedélzeten orvos és pilóta? És akkor mi ketten így föltesszük. Vagyunk. Jó páros vagyunk, igen. Szóljatok, mikor repültök. Velünk jó utazni. Egyszer voltunk a legnagyobb biztonságban egyébként, amikor Bangkokba utaztunk, és velünk utazott Georg Spöttler. Tehát gondolj bele, orvos, pilóta és biztonsági szakértő taktikai késsel. Lenyomtok bár. Hát, ugye az egy biztonságos járat volt, Gyuri. Hát én legendás. Egyszer utazok, csak itt szeretnék. Na, szóval, hogy hát nyilván pilóta ritkán van a fedélzeten, de ilyenkor ugye a filmekben mindig az van, hogy valami civil beül,
a pilóta helyére, a pilóta fülkébe, és felveszi a kapcsolatot az irányítással, és azok szépen lassan, ugye hány ilyen film készült, szépen lassan, türelmesen elmondják neki, hogy melyik gombokat tekergesse, húzogassa, egészen odáig még végül aztán leszáll a géppel. Igen, de hát induljunk már onnét, hogy veszed fel a kapcsolatot a toronnyal. Tehát nyilván az én mozi a fejemben az, hogy leveszem a fülhallgatót, oda teszem a számot, és aztán mit nyomok, vagy hogy kommunikálok, milyen nyelven kommunikálok. Keresgélj, milyen nyelven kommunikálsz, angolul, de képzeld el, hogy egy valós pilóta, egy Boeing 737-es pilótája készített egy kb. 10 perces videót arról, hogy civileknek elmagyarázza, hogyha ilyen helyzetbe kerülnek, azért a 737-es, mert ez a leggyakoribb repülőgép típus, hogyha ilyen előfordul, akkor mi a teendőd? És ott a pilóta fülkében lépésről lépésre elmagyarázza, hogy vedd fel a kapcsolatot, mit kell csinálnod, ha ezt mondja, ezt tekerd meg, ha azt mondja, azt tekerd meg, és a végén leszáll a gép. De jó. De ezeken már van ilyen robot, nem? Tehát, hogyha egy gombot megnyomsz, akkor le tudja tenni magát. Ez csak akkor, hogyha olyan egyrészt olyan a repülőgép maga, hogy alkalmas erre, 2 olyan a repülőtér, hogy alkalmas ezeket a jeleket adni a gépnek, hogy tényleg teljesen automatában leszálljon. Van ilyen, igen. Te le tudnál hozni a jelenlegi képességeid alapján egy Boeingot? Én nem tudom, én megkérdeztem az én oktatómat, aki szintén Boeing 737-es pilóta, megkérdeztem, hogyha egy ilyen helyzet lenne, ugyanez a fikció, egy ilyen helyzet lenne, akkor én le tudnám-e tenni a gépet úgy, hogy irányított segítséggel. Azt mondta, hogy hát én nagyon szégyelném magam, ha nem. Ez jól esett. Ez jól esett, de nem tudom igazából. Voltam már többször pilótafülkében, láttam a kezelőszerveket, tehát valószínűleg jóval mondjuk azt, hogy nagyobb biztonsággal nyúlnék dolgokhoz, mint mondjuk te, de ugye és egyébként ez is érdekes volt, hogy ilyen állítólag még sosem történt a civil légi közlekedésben, hogy egy civilnek kellett volna lehozni egy gépet. Nem furi, olyan, mint hallottam volna már ilyesmiről, mondjuk lehet ez nem nagy. Kisgépeknél igen. Kisgépeknél volt már olyan, hogy ott elájult a és akkor átvette, és akkor valahogy úgy mondták neki, hogy mit csináljon. De nagygépnél még nem volt ilyen, és ezt szépen részletesen elmondja, és ezt szeretnénk tudni, hát gondolom, hogy nagyon sokan azért utaznak, egyre olcsóbbak a repülőjegyek. Szeretnénk tudni, hogy ez valóban működik-e teljesen civillel, hogy valaki neki felhallgatón keresztül instruálva elmondja, mondjuk, hogyha ezt a videót megnézi hozzá, és ezért fel fogjuk hívni Pető Györgyöt, ugye ő légiforgalmi pilóta, régen a médiában dolgozott, nagyon jól beszél, hogy mennyi realitást lát ebben a videóban. És aztán persze majd mi is egy-két dilemma elé állunk, tehát Dani, készülj fel arra, hogy hullamerevségben találsz két pilótát, és neked át kell venni ugye a repülőgép irányítását, és a hullamerevségben még egy erekció is bejátszik, tehát hogy nem tudod leráglatni az ülést, hogy most leülsz, vagy állva vezeted. Nem állítatsz ilyen dilemma elé. Majd később. Mind a ketten, nagyon? Ez is egy jó kérdés. Tehát ez majd egy picit később. Ez majd egy picit később. Szeretnél tudni, hogy a későbbiekre vonatkozóan. De tényleg érdekes lesz az, hogy tényleg egy civil ember, te vagy én, vagy bármelyik hallgatónk le tudna tenni egy gépet, hogyha valaki lépésről lépésre mondja, mit tekerjen, mit húzzon. Ez az egyik. A másik, nem tudom, hogy láttátok-e, most pár nappal ezelőtt volt egy Barca meccs, már nem is tudom, ki ellen játszottak. Hétvégén volt, és Messi egy 11-esre készült. Láttátok ezt a 11-est? Az egész világ erről beszél, minden sajtóorgánum erről ír. Tegnap mutattad nekem, mert meglepő volt, én még ilyet nem láttam, amióta a foci meccseket, tehát keveset nézek, de azt hittem, hogy tök szabálytalan. Hogy képzeljük el a 11-est? Lerakod a labdát, a pontra, a kapusot áll, te ott vagy, és... Jön a focista, és belövi. És az ő feladata. Köszi, Gabi. Jön a focista, belövi. Szóval neki futsz, és rárugod a kapura egyből. Mit csinált Messi? Messi neki futott, a kapus már elindult a vetődés irányába, és jobbra előre lepasszolta, befutott Suárez, és úgy rúgta be. És érvényes volt a gól. Ez egy csúnya nagy szivatás volt. Ez egy csúnya nagy szivatás volt. És komolyan mondom, hogy 100 éve fociznak, vagy nem tudom mióta, még egyszer ilyen 11-es nem láttam, nem látott a világ. És a bíró azt mondta, hogy ez egy szabályos volt. Na most lesznek majd olyan, mert aztán ha visszajátszod, van ilyen, kikockázod, akkor kiderül, hogy mégsem, de majd elmondjuk, hogy miért nem. De amúgy alapvetően ez szabályos. És akkor ideig miért nem csinálta senki? Ez az. Vagy hogy zajlott ez? Messi utána nézett, hogy mi a 11-esre vonatkozó szabály, és akkor kijátszották ezt a kártyát, mert innentől fogva. Szerintem igen. Ha azt a bíró elfogadta, akkor mindenki ezt fogja csinálni. Én szerintem a Barcelonánál már edzéseken bejárnak, vakarják a töküket a kanapén, mit csináljunk, gyerekek, edzeni hülyeség.
ott egy könyv, nézzük már meg. És akkor egy labda, elővettek a vissza, hogy te tudtad, hogy a 11-est így is, ne hülyeskedj, próbáljuk már ki. Érted? Alázzuk már meg. És szerintem így mehetett. Hát amúgy kinek jut ez eszébe? És zseniális a történet, de felhívjuk Horthy Gábor sportkommentátort, hogy ő mit mond ez szakmai szemmel, és ebből picit elindulva majd arról is fogunk beszélni, hogy tényleg minden szabályt jól tudunk-e az életben. Biztos, hogy nem. Egy csomó ilyen kijátszandó kiskapu lehet. Van a kiskapus, és van, amit eleve nem tudunk jól. Legyen az például a Kresznél a közlekedésnél, azt hiszük, hogy tök jól tudjuk, és teljesen. Én régen megdöbbentem, hogy valakitől egyszer azt hallottam, hogy nincs is olyan csendrendelet. Én azt hittem, hogy ez egy kőbevés, de aztán mégis van. Szóval én nem tudom, hogy egy csomó szabály van, amit nem biztos, hogy jól tudunk, és majd megnézzük, hogy a hallgatók mit mesélnek, amikor ők volt-e olyan helyzet, hogy nagyon-nagyon genyók voltak, vagy voltál, te hallgató, de egyszerűen győztesen jöttél ki a dologból. Egy ilyen genyósággal, mint a Messi. Ez izgalmas. Ez izgalmas lesz. Na, ez lesz a két fő témánk, és a tegnapi műsorból pedig meg szeretnénk mutatni. Jaj! Hát még csak a tegnapi Pataki Attilára visszatérve. Paul McCartney? Paul McCartney. Mi volt ez nekem ki? Hát Pataki Attilát ugye tegnap erről beszéltünk, hogy nem engedték be a Sztori Gálára. Emlékszel? Persze. Erről beszéltünk. Most látom, Grammy díjátadó, és utána egy after party, egy rappernek egy after partija, ami gyakorlatilag egy Grammy-s after party volt. Paul McCartney megérkezik a Foo Fighters dobosával, és egy Beck nevű rockstárral, vagy nem tudom mivel, hárman, és nem engedték be. Mert sokan voltak ugyanúgy, mint a Pataki. Nem volt a listán. Paul McCartney maga a rock és popzene megalapítója, és nem is jutott be. És nem jutott be, és akkor lehetett hallani videófelvétel, lehetett hallani, hogy mennyire kell még VIP-nak lenni. Tehát úgy magára. És utána azt mondta, de ilyen viccesen legyintett, és akkor végén tényleg kétszer próbálkozott, kétszer nem engedték be, és akkor a végén mondta, azt mondja, lehet, hogy kéne írnunk egy slágert. Mondja, hogy a haverja. Hát azt mondja, majd jövőre. És beült a fekete ilyen kis, nagyobb ilyen terepjáró szerűségébe, és elhajtott. Na jó, hát nem felejtjük el, hogy amikor Kanye West csinált egy közös dalt Paul McCartney-val, akkor a rajongóinak a 98%-ának fogalma nem volt arról, hogy ki a Paul McCartney, mert ugye egy új generáció nőtt fel. Úgyhogy lehet, hogy ő már annyira nincsen köztudatban arccal, nem? Dani, Paul ezt nem tudom McCartneynek, megbocsátani. igen. Nem tudom megbocsátani. Tehát ez olyan, mint hogyha pápát nem engednék be vatikáni bulira. Óriási a parti mindig a Vatikánban. Ez nem megy. Hát ez egy no-go. Ez nem lehet a nyakába akasztani egy paszt. Nem volt meghívva. Meg biztos a kis bíborosok rendeztek maguknak valamilyen afterpartit, kis miseborozzás, meg minden, tudod, és a pápa nem volt, nem is gondolták, hogy eljön, érted? És nem írták fel a listára. Megjelent? Nem, sajnos nem. A kis fehér ruhája mellett milyen jól mutatna ez a neonszínű passz a csuklóján. Szóval érdekes történetek, tehát azért szerintem a Patakinak ez egy elégtétel, nem? Hogy aztán másnap meg Paul McCartneyról szól ugyanez a hír. Gyönyörű. Hát igen, ami a világnak Paul McCartney, az nekünk Pataki Attila. Na, tegnapi műsorban Nagy igazság volt. De nagy igazság volt. Ez egy nagy baj. Bizony. Na, szóval tegnap beszéltünk arról, hogy milyen népszerű forgatási helyszínek vannak világszerte, aztán majd leszűkítettük Magyarországra, és érdekelt bennünket az is, hogyha valaki filmforgatásra kiadja a lakását, akkor az milyen. Ezért hívtuk fel Petrát, akinek a lakásában ez kétszintes, már forgattak reklámfilmet, nagyfilmet, videoklipet, kisfilmet, és elmondta, hogy mit hagynak maguk után ilyenkor a tévéstábon. Mutatjuk mindjárt. Most pontosan, igen, ami nincs még meg, és egyébként érdemes, mert én egyébként jó magam, amikor külföldön vagyok például, vagy vételkörzeten kívül, akkor én benyomom így a telefonomat, és már szólunk. És nézzük csak meg Skodás Kareszt, ő is így hallgat. Ő is így hallgat bennünket? Hát gondolom, hogyha 4G óta bármilyen Szlovákiában hallgatok. De egyébként nem csak hallgatni lehet minket rajta, hanem csetelhettek is, meg visszahallgatjátok a mixeket. Mi azzal szoktunk szórakozni hétvégén, hogyha nincs kedvem állandóan a YouTube-ra pakolni a top slágereket, hogy kinyitom például a Metzger Wikijét, és akkor az úgy megy magától, és nem kell hozzányúlni. Vagy mixeket. Miért nyitott ki a Metzger A Wikinek? Metzger Wikinek a Music Hero szettjét, és az úgy megy magától. Ja, már megint. Na, azt mondja, Móni, ő is már sokszor elmondott róla, de valaki helyesbített, hogy Kilimanjaro az a Rékáé volt. A Toci lehet, illetve, bocsi, rohadt tudatmódosítók, mi volt ez? Álom. Nektek nincs ilyen álmotok? Tehát ami nekem van? Tehát, ilyen típusú nem nagyon. de miért? Ez extrém?
Az, hogy híres emberekkel álmodsz, szerintem igen. Tényleg? Nekem ilyen nem van, általában meghalok mind. Most két napja azt... Vagy mint Kenny. Két napja azt álmodtam, hogy a házunkban otthon apun, még élt anyu, egy ilyen hasonló, mint amiről beszél, egy Boeing ütközött bele, és mindannyian meghaltunk. Még a nagymama is élt, és nem értettem, hogy szakadt le a plafon, és egy ilyen Kádár János arcot formáló plafon ütötte agyon a nagymamát. Mégis álmodom híres emberekkel. Aki nála Charlie Sheen, az nálam a Kádár János. Jó, hely. A te Charlie Sheen-et Kádár János? Úgy tűnik. Jó, egyet hadd üzenjek Surdának, aki hetek óta bombáz azzal, hogy megadja a bankszámlaszámát és küldjünk pénzt, hogy nem fogunk. Nem fogunk pénzt küldeni, mert ennek nem ez a módja, és miután látom, hogy hetek óta baromi sürgős az a 100 vagy 150 ezer forint, amit kérsz, úgy látszik mégsem annyira sürgős, hogyha másnap is jó. Tehát beszéltünk mi már csalókról, de ok nélkül kérésre ki az, aki utal pénzt a másiknak? Tehát ilyet még nem láttam. Ezért mondom, hogy nyugodtan küldheted, csak nem fogjuk figyelembe venni. Ennyit erről, a tegnapi műsorban pedig forgatási helyszínekről beszéltünk. Igen, először külföldiekről, hiszen zarándokhelyé válnak például azok a kultikus helyek, mint a Star Warsnak a forgatási helye, és ezzel levetítettük ezt a hazai példára, hogy nekünk van olyan sztori, amit észrevettünk hazai sorozatokban, filmekben, és pontosan ismerjük a helyszínt Budapesten. És felhívtuk Petrát, aki gyakorta adja ki a lakását ilyen jellegű forgatásokra. Elmúlt fél hét, pontosan 4 perccel, és próbálják meg fejtegetni, de mindenki azt hiszi, hogy valami tudatmódosító. Nem, ez egy izé. De miért? Hát az ember annyi mindent tehát régen imádtuk az M2-n, például volt este egy álomfejtő, azt betelefonáltak nekik. Isten, azért mondtam ezt a fallikus dolgot, hogy mindenre ez volt a válaszom. Ja, gondolom. Öreg néni borral, fiatal fiú csajjal, mindennek ez volt a kulcsa, hogy ez fallikus. Alma Zsolt üzeni, hogy Főni, Google a barátod, írd be, hogy trükkös 11-esek, meglátjátok, hogy nem Messiék rúgták először így, Via Bella Gabi. Én tegnap megnéztem egy pár ilyet, és a Messi az nekem viszonylag egyedülálló volt. Volt egy csomó más trükk, láttam olyat, de mindegy, de most ez nagyon-nagyon egyedülállónak tűnik, és szenzációnak. Na, ez majd egy későbbi témánk lesz, Messi gólja, és hogy milyen genyó kis trükkökkel lehet mégis győzelemre vinni bármit is, ezt majd a hallgatóink fogják elmondani. De Dani, most te jössz. Hú, gyerekek, tegnap képzeljétek, majd Bella Gabit is szeretném bevonni a tévámba, mert igazából majd az ő véleményére vagyok kíváncsi. Tegnap az egyik barátnőm megfűzött arra, hogy találkozzunk, plázázzunk, akar venni egy-két dolgot. Az egy-két dolog az 3,5 óra volt, és eljátszom, ott ültem, hozta ki a ruhákat. Egyik barátnőm akar bevásárolni. Hogy miért van ez, gyerekek, hogy a csajok ennyire, én bemegyek, kiveszem, felveszem, még fel sem próbálom, tudom, hogy jó nem, és megoldom 10 perc alatt. Mi történik a fejükben? Mi tart 3,5 óráig egy szoknya kiválasztásában? Érdekes, igen, mert gyakorlatilag nagyon sok csaj ma már megnevezi hobbiként a shoppingolást. Hát a shoppingolás, az lefordítva bevásárlás, az hogy lehet hobbi? Én sem értem egyébként. Tehát nyilván pénzt költeni olykor jól esik, ha van. De nekünk is, de megoldjuk viszonylag rövid idő alatt. Tehát nem az esik jól, hogy ott flangálok, hanem az esik jól, hogy megvan. És akkor kihoz 5 kajak ugyanolyan szoknyát. Én alapvetően azért divatérzékeny vagyok, tehát észreveszem a különbségeket. Tényleg ugyanolyanok voltak, bocsi. Hogy mi történik a fejükben? Miért tart ez náluk 3,5 órát, és miért tart nálunk 10 percet? Ezt próbáljuk megfejteni. Nem tudom, hogy ti az Andival hogy vagytok, hasonlóképpen. Igen. Szóval tegnap csúnyán ráfutottam, a hölgyhallgatók, ha esetleg tudnak erre magyarázatot adni, akkor kíváncsian várunk. Jó, jövünk ezzel vissza Gabi hírei után. Addig pedig egy igazi zenei különlegesség érkezik már, ami a hangulatát illeti. Jó reggeli, Riszálos, J Balvin és a Ginza. Árved hét lesz pontosan 3 perc múlva. Egy pár SMS is, Dani, rögtön jöhetsz. Jó reggelt, az álmod, bocsi. Azt jelenti, hogy valamit nem akarsz tudomásul venni, és menekülsz előle. Ez az, amikor dől a ház, Edina. Köszi, bocsi. Ma fogok először repülni életemben, sajnos. Azért hallgass minket. Föl ne szállj, így van, amíg mi el nem mondjuk ezt. Tényleg érdekes és tanulságos. Jó reggelt, önindító, és simán leraknám a repülőgépet, és ennek van miértje. Van szimulátoros tapasztalatom, több 100 óra, ha gondoljátok, hívjatok, Geri. Egyébként, hogyha olyan komoly szimulátorja van, akkor az teljesen, nem azt mondom, hogy ugyanúgy működik, de minden működési elvet fog tudni, hova kell nyúlni, stb. Az jó, azért alapvetően sokkal bonyolultabb egy műszerfal egy igazi repülőgépen. Én is PlayStation. Nem PlayStation. Olyan szimulátorok vannak, ahol konkrétan a repülőgép típusának
rakétának a konkrét műszerfala van ott, és azokat kell birizgálni. Tehát ez egy majdnem valós repülés. Te olyanban voltál, ami így a szárazföldön van egy teremben, és Igen, akkor tud úgy mozogni? Azt nagyon kipróbálnám egyszer. Igen. Azt hiszem, hogy maga a szék nem mozgott, van egy ilyen, de ez egész monitorrendszer az olyan volt, mint ha ott repülnél. Elképesztő volt Budapest felett. És még egy álom, jaj, dehogy nem, bocsi, 2005 tavaszán azt álmodtam, második János Pál pápa után nem találtak se bíboros, se püspököt, se plébános, se tisztelendőt pápaságra. Így rám esett a választás. Mondtam, én nem fogok foglalkozni a vallással, nem tudok prédikálni, csak a környezetvédelem érdekel, és még református is vagyok. Mondták, nem baj. Így hajnalig én voltam a pápa. Ez gyönyörű. Ez gyönyörű, nem? Szép sztori. Na Dani, mesélj, shopping. Na, tegnap gyerekek, jól behúzott az egyik barátnőm, találkozzunk, 1000 éve nem láttuk, jó, találkozzunk hol, az egyik plázában együnk meg valamit. Na most az együnk meg valamiból az lehet, hogy beszélgetünk, és elkezdett szépen bejárkálni a boltokba. 3,5 órát válogatta a rohadt ruhaneműjét, hozta ki a 8. ugyanolyan szoknyát, na ez jó le, fölpróbált, és nem csak szoknya, aztán utána jött a drogéria, tehát hogy ezt csinálta 3,5 órán át. Úgyhogy te kíséred. Úgyhogy én kísérem, izzadtam, mint a disznó, mert hogy kint meleg van. Az Hát gondolhatod, és eszembe jutott, hogy mit kérdeztem, hogy mi zajlik le a fejedben, amikor én bemegyek egy ruhaboltba, célirányosan, a kedvenc márkám, pontosan tudom, hogy mi hol van, leveszem a polcra, a legtöbbször nem is próbálom fel, mert általában az MS az olyan, hogy jó rám, gatyát az ritkán, de hogy 5 perc alatt megoldom, de max 10 az tuti. Gabi, mi zajlik a nők agyában ilyenkor, amikor 3,5 órán át képesek hajtani a kedvenc ruhaneműjüket? Talán egy olyan nőt kellene megkérdezned, aki nem pasiként áll a vásárláshoz, ugyanis nekem pont ugyanennyi a vásárlás, mint neked. Nem szoktam 10 percnél tovább időt tölteni egy boltban, és azt is nagyon ritkán. Jó, akkor te vagy a különleges. Nekem ez egy elpazarolt idő a vásárlás, tehát tényleg tudom, hogy hova akarok menni, tudom, mit szeretnék, és ezt elintézem kb. Fél óra alatt. Jó, akkor Andi? Andi sokkal rosszabb ilyen szempontból, vagy mondjuk azt, hogy sokkal tipikusabban nő. Ő tényleg el tud veszni. Én hozzáteszem, nekem például a vásárlás ugye kínszenvedés. Tehát én örülök, ha az Andi elkísér, de valamikor, amikor beszabadulunk mondjuk egy ilyen áruházba vagy plázába, akkor hirtelen külön utakon elkezd járni, majd találkozunk. Így tehát én a férfi osztályon olyan teszek egy kört, érted, tényleg egy kört, maximum leemelek egy pulcsit vagy valamit, és visszateszem, mert amúgy is úgy vagyok vele, az Andit akarom megkérdezni, hogy szerinted ez jó lesz, vagy nem persze. Jó. És ő meg basszus elvész. Mennyi idő telik el a majd találkozunk és a találkozunk között? Hát ez boltonként fél óra, de hát, hogyha összeadod... Attól függ, hogy mekkora helyre mentek, igen. Válogatás hosszú, a próba hosszú, az illegek, billegek hosszú a tükör előtt, tehát gondolom azért egyszer-kétszer Igazából nem tudom, tehát sétál, néz, kézbe vesz, tehát ugyanazt csinálja, amit mi, csak ugye mi gyorsan, pedig mi se gyorsan mozgunk. Nem. Tényleg nem tudom, azt gondolom inkább, hogy a nőknek van egy ilyen shopping kódja. Ami egyébként szerencsétlen, mert általában a nők keresik a kevesebb pénzt, tehát hülyeség, hogy ők kapták ezt a kódot. Nagyon jó gondolat. Nem? De. Hát általában egy kapcsolatban ugye a férfi az, aki hozza az a pénzt mondjuk nagyobb mennyiségben, hát neki kéne, hogy legyen ilyen kódja, és nem annak, aki a férfi pénztárcájáért Hát talán azért, mert ők akarnak az esztétikusabbak lenni, hiszen egy nő az mindig jobban képviseli az esztétikumot, ezáltal csinosabb akar lenni. Talán az a pszichológiája, hogy meg akarja találni a megfelelő darabot, csak nem értem, hogy ami bennünk megvan, az bennük nincs meg, mert ebben is mi vagyunk a zseniálisak, hogy messziről ki tudjuk szúrni a polcon azt, hogy na az vagyok én, az való nekem, nem is akarok mást fölpróbálni, ők pedig teljesen bizonytalanul, szerintem egyéniséget, vagy nem tudom mit keresve. Vadászgatnak. De azok is mi vagyunk a vadász, nem? Tehát az sem bennük kéne legyen. Hát én nem értem, gyerekek, és akkor felmerült bennem, hogy mint az egyik svéd áruházban, ahol egy gyereket le tudod rakni a labdák közé a bútorboltban, hogy nekünk miért nincs ilyen pasi megőrző. Például javasolták már, én úgy tudom, hogy több helyen a világon javasolták már, talán valahol van is, hogy van pasi megőrző, ahol lehet picit laptopozni, PlayStation-özni, azt, vagy egy bár van, vagy nem tudom micsoda. Hát a pasi megőrző a bár. Hát lássuk be, hogy nem? Meg azért csajok szeretnek gyűjtögetni, én gondolom, tehát így ugyan kívülállónként. Igen, ész nélkül venni ruhákat, tehát hogy gyakorlatilag semmilyen haszna funkciója is talán még nem is illik sehol, de ez funkcionálisok vagytok ebből a szempontból, a csajok meg élvezkedők. Hát talán. meg ez az őskorra vezethető vissza, hogy mi vadásztunk, addig ők gyűjtögettek, nem tudom, hogy ez mondjuk genetikailag nem múlt ki belőlük, viszont visszatérve erre a bizonyos... Tehát ez most mi? Tehát az őskori Zara, az a csipkebogyó bokor?
Így van. Erre jutottam ma reggel, amikor tudtam, hogy erről fog beszélni. Akkor bogyót, most topot gyűjtögetnek. Érdekes, hogy ez megmarad bennük, az oly sok minden nem. De hogy egy ilyen megőrző bárban mondjuk, hogyha table dance lányok lennének, vagy úgy, mint az egyik bárban nagy kebekkel hoznák a sört, akkor Andi vajon hány perc alatt végezne? Ez egy érdekes kérdés, tehát én szerintem ő egy viszonylag toleráns csaj, de hogyha ő kiszúr valakit, akiről úgy gondolja, hogy nekem tetszhet, akkor biztos, hogy egy 2 perc alatt jönne vissza. Lehet, hogy ez a megoldás. Ez. Ugye? Ez a megoldás. Nem, abszolút megértem, minden pasival szolidarizálva, mert ezzel tényleg nem tud mit kezdeni. Elfogy a türelmünk, és ráadásul még a nőknek egy valamihez nincs érzéke. Ha már a pasi elkíséri. Nincs ahhoz érzéke, hogy mikor húzza túl. Tehát, hogy mikor tényleg elég már, hogy hol a határ, hogy meddig lehet még a türelmével játszani egy férfinak. Ezt valahogy nem érzik. De mindig túllépnek egy határt. Ugyanez volt tegnap, mondom, és a 8. ugyanolyan szoknyát hozta, de még az íve, a színe, minden és mindig mondod, hogy tök jó, jó. Nem láttam különbség. Mondom, igen. Nekem a 3-as jobban tetszett, mint a 6. Tök ugyanaz. Lehet, hogy ezért volt egyébként, mert hogy érezte, hogy nem voltál teljesen őszinte. Nem, a csajoknak üzenem, hogy hogyha együtt mentek, egyrészt ne húzzátok bele a pasikat ebbe, mert halál, másrészt együtt mentek, akkor tényleg időben próbáljunk végezni. Ez idegörlő. Próbáltam a mikéntjére rájönni, ezért kértem a segítségeteket, de hát nincs. Megtaláltuk az egyetlen nőt, aki pasi. És nem tudott mondani. A válogatás az ilyen adhok módon ment a boltok között, vagy tudta, hogy hova akar menni, vagy csak ide is menjünk be, ja, igen, bocsánat, a végén nem vett semmit. Igen, ezt akarom mondani, hogy nagyon sokszor ők cél nélkül, mi akkor megyünk vásárolni, akkor szükségünk van valamire. Nem szükség van egy új pulcsira, néhány új pólóra, nyár jön, vagy a farmerom, akkor még veszek egy új fal, vagy egy cipő. Tehát a céllal megyünk, nem. A nőnek semmire nincs szüksége, és elmegy shoppingolni. Van ilyen? Nincs szükségem, de veszek. Így van. Egy ilyen vidd el a kávét, kávéval mentünk ki a bejáratnál. 3,5 óra múlva megérte? Megérte. Szuper. Na minden. Igen, jó van. Köszi, Dani. Na. Akkor viszont nem is tudom ki üzente, de jó, hogy jól tette, hogy megvárt bennünket, mert most kapunk választ arra a kérdésre, amit filmekben nagyon sokszor láttunk, de hát ugye miután most már nagyon sokan utazunk repülővel, mert ugye nagyon olcsók már a repülőjegyek, gondolom, hogy mindenkiben felmerül az a kérdés, amikor ott ül, főleg amikor először mi van, hogyha a pilóták kimúlnak, kinyúlnak, elájulnak, meghalnak, akkor tényleg működik-e az, hogy az utas beül, és próbálja menteni a menthetőt, és felveszi a kapcsolatot ugye a légirányítással, és akkor ők majd elmondják, most húzd meg ezt a gombot, told meg azt a kart, és már nagyon jó, egy picit följebb, picit balra, picit, és tényleg le tudja rakni a repülőgépet. Mert ugye erre egy amerikai pilóta készített egy videót, vagy angol pilóta, már nem is tudom, és egy Boeing 737-es példáján megmutatta, hogy egy civil, teljesen laikus ember miként járjon el, hogyha ilyen helyzetben van, hogy aztán le is tudja tenni a repülőt. Annyira típus kérdés. A gyerekkoromból indulok ki, olyan rossz voltam ezekben a szimulátorokban, sose sikerült, mindig crash lett a vége. Illetve azt nem veszem észre, a forra vizem, tudod? A kijelzőn az autóban, csak ha már gőzölök. Tehát, hogy szerintem én például erre képtelen lenni. De mi azt kérdezi először, hogy hol van a vízhőmérő? Már a kijelző? Nem, amikor a repülő? Igen, a légi irányítással beszél. Nem tudom, hogy mit kérdezni. Forra vizem, milyen víz? És mi ez a bálójel itt alul? Hogy szól, igen, bemutatkozol, István, Dani, nyugodjon meg, minden rendben lesz. Már ezt nem érteném angolul. A Mayday-jel jelentkeznék. Mayday. Hát egyébként azzal kell jelentkezni, az teljesen rendben van. Na jó, de hogy tényleg hogy működik ez, hát megbeszéljük egy olyan emberrel, aki régen ugye a médiában dolgozott, nagyon jól beszél, és ma ő légiforgalmi pilóta. Ő el fogja mondani nekünk, megnézettük vele ezt a videót, ez egy 10 perces anyag egyébként, hogy mennyi realitást lát ebben, hogy valóban egy teljesen átlagos utas a 18C-ből le tudja rakni Ferihegyen a repülőt. Jó, jövünk ezzel vissza, és majd a hallgatókat egy komoly kérdés elé állítjuk. Picit majd légiirányítóst játszunk, és neki kell, hogy is mondjam, tudatni a légiirányítással azt, hogy kik ők, hol vannak, mi történt a gépen, mi a helyzet. Jó? Szóval ez meg vicces. Jövünk ezzel vissza a Gabi hírei után. Addig pedig még az előbb egy picit temperamentumosan ébresztettünk titeket, ha még esetleg félálomban vagytok, most jön a simogatás. Aki erről gondoskodik, Major Lazer, jön a Lean On DJ Snake-kel. És 7 óra elmúlt pontosan 5 perccel. Jó reggelt mindenkinek. Bella Gabi itt velünk. Szia, Gabi. Sziasztok. Hello, neked is jó reggelt. Hát Hello, itt még a Dani témájára egy üzenet. Szombaton délután, ez Zserár üzente, tehát az apuka. Szombaton délután 2-től este 9:25-ig kerestem egy darab női táskát a 11 éves cuki lányomnak.
távvásárlás, 104 fénykép, elküldés, idegroncs vagyok azóta. Hát akkor Meg Ez tudom mi? érteni. És ez csak netes vásárlás volt ezek szerint. tudod, hogy miről beszélek. Így van. Na, gyerekek, nagyon izgalmas a történet, mert én azt hiszem, hogy mindannyiunk látott már olyan filmet, amikor a pilóták valami oknál fogva kidőlnek, nem tudom, mérgezett volt az étel, lelőtte őket a bárki, egymást nyírták ki. Ki tudja miért? A lényeg az, hogy egyik pilóta sem Tudja letenni a gépen. hát tudja letenni a gépet, illetve hát igen, vagy halott, vagy elájult, vagy valami. És ilyenkor ugye mi történik? Van valami hős a 18C-ből, vagy a 48B-ből, aki feláll, és azt mondja, hogy ő beül, és akkor megpróbálja menteni a menthetőt. Ilyenkor felveszi a légirányítókkal a kapcsolatot, és akkor majd ott szépen őt instruálják, hogy mihez jusson, milyen kart, milyen gombot tekerjen, és aztán egészségesen szépen leteszi a gépet, mindenki megtapsolja. És bravo, happy a vége, de én egyszer láttam olyat, hogy maga a légiutas kísérő feladata volt, az és ő sem tudta megoldani, pedig ő azért egy fokkal beljebb van. Ez egy film, vagy ez egy valós? Film volt. A film. És őt is instruálták, aztán ott csúnya vége lett, tehát szerintem annyira azért nem lehet egyszerű ez a történet. De jó hírünk van egyébként azoknak, akik mostanság utazni akarnak. Most találtunk egy videót a neten, amiben egy profi pilóta azt magyarázza el, hogy hogyan tud egy teljesen laikus letenni egy utasszállítót. Pusztán instrukciók alapján, és a pilótának meggyőződése, hogy ez sikerülhet, bár, és ezt hozzá kell tennem, állítok a civil légi közlekedésben erre még nem volt példa. Tehát nem volt olyan, hogy egy laikus utas instrukciók alapján letett volna egy nagy utasszállítógépet. Ezt egyébként egy Boeing 737-es példáján mutatja be egy 10 perces videóban. Az az egyik leggyakoribb, amivel utaznak az. Így van. Egyébként ezzel megleptél, mert azt gondoltam, hogy számos ilyen eset volt már a történelemben. Én is azt hittem. A cikk azt írja, hogy nem volt még. Na, ez menne nektek szerintetek? Nekem? Hát én egy kereket nem tudok kicserélni. De nem, de ugye nem a te tudásodra alapoz, hanem arra, hogy akkor most Dániel ott látja azt a gombot ott jobb felül, amire így az van. buknék meg, hogy pánikban vagy, hogy Így helyzetben, van. melyik a jobb kezed. Nincs pánik, hát a robotpilóta megy. Ja, Jó, hát én már persze azzal a nyugalommal beszélek, hogy én jó magam repülök, tehát ilyen téren én kevésbé izgulnék talán egy fokkal, mint ti. De mi ezek úgy múltak ki, hogy még a robotpilótát be tudták kapcsolni, azt feltételezzük, az automatikusan. Nem kellett bekapcsolni, hát azt általában bekapcsolják, ha elérik az utazási magasságot, akkor bekapcsolják, és ha újabb instrukció nincs, akkor az úgy működik, maximum az instrukciók alapján irányt váltanak, vagy magasságot, vagy sebességet. Hát figyelj, bocsi, tekintve, hogy én mint heteken át úgy jártam, hogy nem tűnt fel, hogy az olajlámpa világít, aztán 200 000 forintért kellett cserélni a kis pumpát, nem gondolom, hogy ezt meg tudnám oldani. Dani, meg tudod oldani. Én megnéztem a videót, és én szerintem abszolút megoldható, de hát, hogy ez így van-e, avagy sem, ez a videó hasznos-e, vagy sem, ezt kérdezzük meg Pető György légiforgalmi pilótától. Szia Gyuri, jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok, Szia. innen Oroszország belsejéből. Oroszország belsejéig le tudtad tenni a gépet? Igen, sikerült, bár mínusz 20 fok volt, úgyhogy kicsit Azt a hideg volt. mindenit. De hát akkor viszont jó sűrű a levegő, nem? Igen, az. Na jó, hát csak azért tudod, hogy a pilóta szereti, hogyha hideg van, én legalábbis úgy tudtam. Igen, csak jeges volt a pálya, az meg nem volt annyira vicces. Ja, az nem volt vicces. Gyuri, gondolom, hogy megnézted te is a videót, hát teljesen logikus a kérdés, ez így működhet-e, amit ott láttunk? Hát megnéztem, a videó egyébként egy ilyen otthon is használható szimulátoron készült, tehát abban neked egyébként igazad van teljesen, hogyha valakinek van affinitása ehhez a dologhoz, és mondjuk hosszasan gyakorol egy ilyen szimulátoron, akkor amúgy szerintem simán le tudja tenni a gépet, de ahhoz azért kell, hogy mondjam, sok-sok óra otthon a karosszékben, amikor az ember ezt a szimulátort girizgálja, de azt gondolom, hogyha valaki úgy kerül abba a pilótafülkébe, vagy egyszer csak a légiutas kísérő riadtan szól, hogy valaki esetleg le tudná tenni a gépet, és akkor ott találja magát a pilótafülkében, ahol mondjuk nem áll majd rendelkezésre internet, ahol ezt a videót mondjuk meg tudná nézni, akkor én azt gondolom, hogy úgy be lesz tojva, alapvetően azt se fogja tudni, hogy fiú-e vagy lány, úgyhogy ebből fakadóan szerintem a gombokat se fogja tudni nagyon kezelni. Hát igen, de erre nem találom. De erre mondja ugye a pilóta azt, ő szépen fokozatosan elmondja ebben a 10 percben, hogy az első dolog az, hogy vedd fel a kommunikációt, a kapcsolatot az aktuális légi irányítással, tehát azon a frekvencián, ami van. És akkor ő mutatja, hogy vedd fel a felhallgatót, ott azon a kormányon, azon a nem tudom, kormánynak hívják-e, ott van az a mikrofon gomb, az is megvan, tehát ez ilyen, és akkor ha már felvetted, és beszélgetsz valakivel,
valakivel, akkor azt mondja, hogy az első dolog az, hogy ugye azonosíts magad, hogy ki vagy, mi pontosan a helyzeted, mi történt, és utána a légi irányítás azon lesz, hogy minél előbb oda hívjon a mikrofon másik végére egy gyakorlott 737-es pilótát, és ő neked aztán lépésről lépésre elmondja, hogy hova nyúljál. Így sem? Ez így van, csak rögtön itt egy elég lényeges elem ki van ebből az egész történetből hagyva. Vegyük azt, hogy ez valahol Európa felsejében történik, mondjuk Franciaország fölött. Ott olyan sűrű a forgalom, hogy a rádiózás, tehát a rádiózás maga olyan sűrű, nekem például gyakran van olyan, hogy bejelentkezek egy frekvenciára, és legalább várnom kell egy 30 másodperc, akár egy percet arra, hogy szóhoz jussak. Na most egy ilyen közegben, amikor egy laikus kerül oda, annyit fog csak hallani, hogy folyamatosan beszélnek a frekvencián, és akkor mondjuk benne, és azt mondja, halló, jó napot, ez már nem fog hallni ez a sztori. Jó, akkor a halló helyett mit használjunk, hogy mindenki odafigyeljen? Hát figyelj, eleve azt kell, ugye először tudatni kell azt, hogy a két pilóta már nincsen jelen a történetben. Ez lett az legfontosabb dolog, mert ugye mindaddig, amíg az a elképzelt laikus nem beszél az irányításhoz, addig az irányítás azt fogja gondolni, hogy ez a repülőgép teljesen rendben van, a személyzet rendben van, de ugye a robot az viszi a gépet, és addig nem fog ez feltűnni. Ugye ez a legfontosabb dolog, hogy az utas az hogyan és milyen módon fogja elmondani, hogy mind a két pilóta, hogy mondjam, rosszat evett és kiájult. Ez a legfontosabb. Dani. Arról meg nem beszélünk, hogy ugye a pilóták élnek, nem élnek, csak nincsenek maguknál. Lehet, hogy le kell szállni, megmenteni őket, akkor hova szállunk le. Iszonyú bonyolult ez az egész, tehát ezen a videón elnézve ez úgy tűnik, mint egy gyerekjáték. Nyilván a pilóták szeretnék is úgy csinálni, mint hogy ez a világ legnehezebb munkája lenne, hogy azt higgyék, hogy ennél nehezebb munka a világon nincsen. Szerintem ez persze nem így van. De azért nem hiszem, hogy ez ilyen egyszerű lenne. A sima Mayday nem működik? Én azzal kezdenék, hogyha megtalálom a mikrofon Mayday, és akkor vágják, hogy tényleg nem jó kedvemben duruzsolok velük. Hát figyelj, ezt kipróbálhatod, nem hiszem, hogy ez sokat fog segíteni, mert ugye rögtön az lesz a kérdés, hogy magyarázd el, hogy mi a probléma. Ugye Dani, magyarázd el a Gyurinak a tört angolságoddal, magyarázd el, hogy mi a probléma, csak azért kíváncsi vagyok, most nem viccelek, kíváncsi vagyok, hogy el tudod-e csekély angolsággal magyarázni a Gyurinak, aki egy francia légi irányító, hogy mi a problémát. Tehát Mayday. Mayday, we have problem, pilots are dead, sátán, 666, Mayday. Gyuri? Hát meg lennék lőve, ha én lennék elég irányító, mert ugye az első kérdés az lenne, hogy repültél-e már valaha repülőt? Ugye az lesz a válasz nyilván, hogy nem. Innentől kezdve ugye azt, hogy az légirányító szerez mondjuk egy Boeing 737-es pilótát a frekvenciára, hát az el fog tartani egy darabig. Hát addig megy a robottal. De addig lehet, hát azért... a robottal, csak addigra már nem vagy azon a frekvencián. Tehát gyakorlatilag, mondjuk vegyük a Magyarország légterét, pontosan 18 perc alatt repüli át egy repülő széltéből hosszához. Kész, 18 perc. Tehát azért 18 perc nem olyan sok idő, de ahhoz elég, hogy mondjuk kirepülj egy ország légteréből. Igen, de közben lehet, hogy elmondhatja, hogy ott látod lent a jobb kezednél, ott vannak számok. Most az van odaírva, hogy 124,5. A másik gombbal tekerd át a 131,3-ra, és amikor majd szólok, nyom meg azt a kocka alakú gombot. Ez így nem működhet? Tehát 18 perc még... De működhet, csak közben gondold el, hogy mondjuk eközben, mondjuk vegyük azt, hogy ez a magyar légtérben történik, a magyar légirányítás rémülten fog az osztrák, mondjuk, hogyha Ausztria fele tart a gép, rémülten fog az osztrák légirányítással kommunikálni közben telefonvonalakon, hogy elmagyarázzák, hogy mi van, és ugye majd azt is ki kell közben találni, hogy ez a repülőgép hol fog leszállni, mert nyilván nem az utas fogja eldönteni, hogy hol száll le, tehát ki kell találni, hogy hol fog ez a repülő leszállni. Nyilván egy olyan repülőtérre kell vinni, ahol egyébként nagy forgalom nincsen, mondjuk egy Frankfurttal lesz elég nehéz. Dani tart Frankfurt felé. I'm coming! Igen. És ugye a másik az, hogy lévén, hogy mindenki arra lesz felkészülve, hogyha egyáltalán a repülőgép eljut a reptér közelébe, hogy ott azért ez nem lesz egy sima leszállás, és ott tűzoltó, mentő, mindenki ott lesz, hogy arra fognak felkészülni, hogy rengeteg sérült lesz, mert ugye minden repülőtéri ilyen mentőegység arra van felkészülve, hogy mindig a legrosszabb dolog történik meg, mert nyilván csak kevésbé rossz, akkor azt lehet kezelni. És ugye ebben a videóban ez nagyon vicces, hogy jól el van magyarázva, mit kell csinálni, ez oké, de mi van a leszállással? Tehát itt a leszállás a legmelegebb. Elmagyarázta azt is.
Hogy ki kell venni autópilótából, innentől próbáld egy picit a kormányt, meg a sebességet fogod érezni, gázkar, nézni kell a sebességet, és a pályát becélozni. Hát meg van az a gomb, amit előre kell nyomni, és annyi, mindig a filmekben ezt látom. Kiengedem a kereket, előre nyom, és leszállom. Az már a végén van, igen. Tehát a fékszárnyat kitenni, meg minden. Robogsz be 240 km/h-val. Én csak arra emlékszem, amikor életemben először ugye ilyen fiatal pilóta növendékként bekerültem a 737-es pilótafülkébe, mint első utam. Én körülbelül állandóan 20 perccel a repülőgép mögött jártam. Azt se tudtam, mi történt. Úgy ment a repülőgép, hogy amikor már leszálltok, akkor én még valahol Belgrád fölött jártam így agyilag, hogy körülbelül próbáltam összerakni, hogy mi történt. Na most, és én akkor már azért ezt a szimulátorba lerepültem egy 50-60-szor. Van-e esély, Gyuri, ezekre az automata leszállító rendszerekre, ugye, ami nagyon sok gépben van, és nagyon sok repülőtér már rendelkezik ilyennel. Tehát, hogyha ezzel a technikával rendelkezik gép és reptér egyaránt, akkor le tudja tenni az utas? Hát figyelj, a technika az ott van, gyönyörűen leszáll a robot. Na most, hogyha egy olyan utasról beszélünk, aki még életében szimulátort nem látott és semmit, akkor, és ha ő be tudja ezek után programozni a robotot arra, hogy leszálljon, akkor szerintem Nobel-díj mindent megérten el. Hát aki ezt megcsinálja magától, komolyan, az egy csoda. Nem, egyébként azt gondolom, hogy nem. Tehát a komputernek a felprogramozása egy automatikus leszálláshoz, az tudást igényel. Nem bonyolult, csak egyszerűen tudást igényel. Hát elmondják neki, de mi a probléma? Leszáll, és mi belerohan a duty free shopba? Vagy... Tehát... Az mondjuk kínos lenne, de akkor lehet ingyen vásárolni. Ugye, hát ha leszáll a gép, hogyha már leszálltál a pályán, akkor még meg kéne állítani a repülőt. Ezen a videón le van magyarázva, hogy állítod meg a gépet. Körülbelül úgy hangzik, mint hogyha tényleg ez a világ legegyszerűbb dolga lenne, de azért mégis egy közel 100 tonnás berendezést próbálsz meg lelassítani 240-ről nullára. De most konkrétan, akkor beszéljünk erről, Gyuri, konkrétan, mert ott, ha jól emlékszem, a videón az van, hogy ott jobbra, ugye van a gázkar, tehát, és ott jobbra a gázkartól van 2 kar, azt föl kell tolni. És a pedálokba meg bele kell lépni. Ez igaz? Ez igaz. Egyébként az a vicc ebben a videóban, hogy ugye a videó arról nem beszél, hogy a Boeing 737-esen van egy úgynevezett automatikus fékfunkció, aminek több állása van, 1, 2, 3, meg max. Na most, hogyha maxra rá van állítva ez a fékező, automatikus fékezés, akkor abban a percben, hogy földet ér a repülő, nem kell hozzájönni a féket, olyan satúféket ránt be a repülő, hogy kiszakad a csávó a térképén. Tehát, hogy elviekben még egyszerűbben is meg lehet állítani, de persze egyébként úgy kell megállítani, hogy szépen páros lábbal ráulik a pasi a pedálra, és akkor megáll a repülő. Figyelj, most az a baj, hogy az üzeneted ezzel kapcsolatban az, hogyha bárki ilyen helyzetbe kerül, akkor inkább hagyja. Én azt gondolom, hogy nem kell ezt erőltetni. Hát akkor megy a robotpilóta Frankfurt felé, hát akkor mit csinál? Hát erre egyébként az a rossz hírem van, hogy erre egyébként van egy egészen klasszikus eset, ami megtörtént, valós, amikor a ciprusi légitársaságnak a repülőgépe felszállt, a 2 pilóta elájult, meg is haltak, az utasoknak volt maszk, ők lélegeztek tovább, a repülő robogott utazómagasságon, és ez mind addig úgy ment, amíg ellenfogyott az üzemanyag, és aztán természetesen... Hát igen, meg manapság ugye a pilóta fülke ajtaját sem lehet kinyitni, de ugye mi most abból indultunk ki, hogy nem tudom, résnyire nyitva hagyják, kisebb, távolabbi... A stewardess ki tudja nyitni, tehát a stewardess fogja tudni a kódját. Ja, vagy a stewardess ki tudja nyitni, így van. De a Stewie-nak van olyan kiképzése, hogy le tudja vinni? Tehát őket kiképzik ilyen jelleggel? Nincs. Megnyugtattam. A Stewie erre nincsen sajnos kiképezve. Gyuri, hát nagyon szépen köszönjük, milyen típussal fogsz... A pilóta sincs kiképezve arra, hogy kávét csinálja, tehát ez a másik. Pedig milyen jó lenne, mind a ketten tudnák egymás szakmáját. Jó van, milyen típussal repülsz most éppen Oroszországban? Én egy nagyon jóképű bizniszjettel repülök, amin 15 ember fér el. Na, Istenem. Ha annyian lennének rajta, de mindig csak egy ember van rajta egyébként, de mindegy. Irigylem ezt a világot. Egyszer Oroszország, egyszer Dubaj. Oké, Gyuri, nagyon szépen köszönjük. Szép napot neked. Nagyon szívesen. Sziasztok. Köszi, szia. Pető György, légiforgalmi pilóta, köszönjük szépen. Hát nem nyugtatott meg. És azt a hallgatónkat sem nyugtattuk meg, aki ma indult, ma repül valahová, azt hiszem. De olyan jól indult. Meg a megoldást. Tehát olyan jól indult, amikor elmondta a Bocsi, hogy végre van egy program, mindenki nézze meg, és akkor jön a szakember, és azt mondja, hogy no way. Jó, de a Gyuri azt is mondta, hogy aki egyébként, mert ezt szimulátoron mutatták be, hogy néz ki egy Boeing belülről, aki egyébként szimulátoron jártas
már, na annak azért jóval könnyebb. Itt tényleg el van, de én akkor is, hogy is mondjam, egy picit szeretnék optimistább lenni. Én mégiscsak azt tudom elképzelni, hogyha neked ott a torony mondja, hogy Dani, látod ott fönt, tehát én most például tudom pontosan Boeingnál hol van, ahol a magasságon tudsz variálni, a sebességen tudsz, illetve a fordulón, tehát hogy milyen irányba menjen. Ezek ilyen kis tekerőgombok, mint itt a keverőpulton, pontosan ekkorák, mint ez itt. Hogyha azokat látod, azt mi van odaírva, az van odaírva, jelented vissza, akkor tekert 215-re, most mondtam valamit. Ezt meg tudod csinálni. Na jó, de azt mondta Gyuri, hogy eleve a frekit nem találom meg, ez az egyik, a másik pedig te is tudod, hogy ilyen csapnivaló ez a minőség, amiben beszélnek hozzád, mert nyilvánvalóan távol vannak, meg van ez az URH hang, hogy az ember nem tud pontosan angolul, tehát abból indulok ki, hogy látom a belvárosban, hogy egy középkorú fiatalember próbálja elmagyarázni, hogy merre van a bazilika a külföldinek, és akkor a bazilika, church, tehát ilyen angol nyelvtudással nem biztos, hogy rábíznám valakire magamat, tudod? De nem ez a jellemző, hogy az emberek tudnak angolul kommunikálni, főleg, hogyha magyar járatról van szó. És én magam sem tudnám megoldani, mondom, tehát műszaki analfabéta vagyok. Jó. Figyelj, én azt gondolom, hogy a hallgatóknak, neked föltettem a kérdés, amit már korábban reggel föltettem? Ezt várom reggeltől. Szóval, Dani, akkor képzeld el, elmész WC-re, résnyire nyitva a pilótafülke ajtaja, és azt látod, hogy a két pilóta halott. Még látod, hogy a ujján csöpög le a vér, így a székén így le van eresztve. És bemész, és próbáld megmozdítani őket, de hát beállt a hullamerevség. Mindezt egyébként egy egészséges erekcióval. Tehát, miután nem tudod elmozdítani a pilótát, két dolog van, vagy visszamész és megeszed az utolsó szendvicsedet, vagy beülsz az ölébe, és megkeresed a régi irányítást. Mit teszel, Dani? Akkor választodom kell, hogy Szüzen, vagy élve? Nem, messze! Ilyen messze nem mentem volna. Csak hát... Valamit tennem kell. Nem tudom. Teljesen kétségbe esett a kérdés. Mr. Pilot. Ilyenkor a filmekben, amikor tudod, valaki meghal, és a szemhéját akarod letakarni, mindig két érmét teszel rá. Nem tudom, hogy ez működne. Az a ráteszek egy 200-asnak. Gondolod, hogy akkor a hullamerevség egy bizonyos helyen kienged? Remélném. Hát más nem, akkor meg gatya letol, aztán halló, mayday, nem tudok mit csinálni. De kell az detolni a gatyát? Na mindegy, ez a te dolgod. Tehát senki nem látja, old meg, Dani. Rendben. A hallgatóktól kérdezzük meg a következőt. Információval több volt. Figyelj, nem, a hallgatók, mert most igazán a Gyurinak, meg ugye te is mondtad, hogy azért az angol tudás, meg minden. Tehát tegyük fel, nincsen angol tudás, de ezt mondjuk feltehetjük, hogyha Albánia felett mész éppen, tehát kimész a WC-re, megpillantod a pilótafülke ajtaját, látod, amit a Dani is látott, hogy ugye mind a két pilóta eszméletlen, vagy halott, vagy bármi. És tényleg csak te tudod megmenteni a gépet, Albánia felett repülsz, és hallod, hogy ilyen tök érthetetlen nyelven szólítgatják a pilótafülkét, stb., és megtalálod a mikrofon gombját, fölveszed a fejhallgatót, és gyakorlatilag a következőt kéne angol tudás nélkül az albánnak elmagyarázni. Most a hallgatóknak mondom ezt. Értem. A következőt. Ez a 10-21-es járat, jegyezzétek meg, tehát az albánnak el kell mondani valahogy, hogy ez a 10-21-es járat, a fedélzeten 184-en vannak, a két pilóta halott, és a gépet te vezeted. Jó? Tehát még egyszer, ezt próbáld az albán légi irányítónak elmagyarázni ebben a helyzetben, csekély vagy alig angol tudással, amilyen nemzetközi nyelvet te össze tudsz magadban kaparni, a söpörd most össze, és mondd el neki, hogy az a 10-21-es járat, a fedélzeten 184-en vannak, a két pilóta halott, és te vezeted a gépet. Sok sikert! De hát kreatívak vagytok, ti megoldjátok. 0672 895 895. És még az jutott eszembe, hogy ha belegondoltok, ez gyakorlatilag ez a stúdió, ez majdnem olyan, köszönöm Gyuri, ez majdnem olyan, mint egy pilótafülke. Tehát annyi gomb, annyi monitor, annyi üzenet, annyi funkció, nem? Nem olyan? De hát tele vagyunk gombbal, tehát hogy egyre rányomsz, és nem azt nyomod, ami kell, akkor omlik az egész rendszer. Így van. És ezért, aki ebben a legjáratlanabb, az a Gyuri. Gyuri, kérlek, gyere ide. Imádom az ötleteidet. Szevasz, Gyuri. Ezt ismered, ezt itt? Hát találkoztam vele. Jó. Nagyjából mindent tudsz. Itt megy ugye gyakorlatilag a adáslebonyolító. Igen. Ezek az SMS-ek, ezeket te írod nekem. Eddig már eljutottam. Ez egy keverőpult. Sok minden feliratozom. Bocskor, kuki. Tehát úgyhogy vesző kuki. Dániel, Pet. Hát igen. Majd, Gabi, fekete-fehér, urhemik, effekt, kárt, zene,
zene, nem, Zenon A, Zenon B. Igen. Jó. Dani, én arra kérlek, hogy állítsd le az egész rendszert. Nyom ki mindent úgy, ahogy van. Ami pirosan villog, azt üst ki. A mikrofonok kivételével. Jó, akkor de te mikrofonod. Jó, mindent üssek ki. Üst ki. Ezt is üssem ki? Persze. Ha most azt akarod, hogy folytassam, pont akkora esélye lesz ennek, mint letennék gépet. Oké, most már csak egy mikrofon él, már a Dani sem. Dani, mi most elhagyjuk a stúdiót. Ne! De. Ne! Gyuri, hívjál fel adásban, mi vagyunk a légi irányítóid. Óriási. Mi vagyunk a légi, hívjál fel adásban, keresd elő a telefonszámom, közben azért a hallgatónak mond valamit, hogy úristen, megtalálom, nem találom. Adjad be telefonon a hangomat. Ez nagyon nagy szemétség. Nem jutok el odáig, hogy a hangodat beadjam. Ott a telefon, ez a fekete. Azt tudom. Gabi is jön velünk. Tessék, Gabi is jön velünk. Gyere ide, Gyuri, itt a telefon. Itt a telefon. Különben is azt Gyuri vagyok, én csak kávét főzök. Itt a telefon. Gabi csak és néz. Annyit segítek, hogy a fekete, ez a fekete telefon, oké? Ezen Oké. én vagyok a légi irányítód, vagy a Dani, vagy mindegy, hívhatsz bármelyikünket, és mi most tényleg elhagyjuk a stúdiót. Gyuri, sok szerencsét. Jó leszállás. Mondhattatok volna valamit egyébként. De adásban kell felhívjál minket. Na. Hát most tárcsázok. Halló? Gyuri, na ez már jó, ez már siker. Ben vagy adásban? Nagyon jó. Legalább valaki tud beszélni addig, amíg elindítok bármit. Van rajta fejhallgató? Van, hallak. Mit szeretnél most elintézni? Tehát, Nagyon szeretném, ha folytatódna az adás. adjam a Danit? Miért ebben te nem tudsz segíteni egyébként? Hát, nem tudom, hogy mit akarsz csinálni, hogy magad alá akarsz alázenét, vagy a Gabinak a híreit szeretnéd, vagy mit szeretnél? Hát Egy tapsot nekem. még van egy zenénk, aminek le kéne menni, szóval egyelőre azt kéne elindítanom. Először is tapsolj meg engem, jó? Tapsoljalak meg téged. Igen, tehát ott a keverőpulton ugye látod, alul vannak ezek a felfelé tolható potméterek. Igen? Ezek nagy része fel van tolva, alul megnézed a feliratokon, ott van egy páros, ahol az van odaírva, hogy effekt és kárt. Igen, megvan. Ahol az effekt potméter felett van egy kocka alakú fehér gomb, Igen. amely ott pirossá válik. Igen. Oké. Most balra nézel, ott van az a kis effektgép, Igen. ami egyébként be van kapcsolva, amit én szoktam használni. Tudom, ezen mit nyomjak? Most valamit Rá van nyomok. írva, hogy hely, ugye? Hely? Hát az effektgépen balra tőled, Igen. ugye az a különálló gép, és zöld betűkkel az van odaírva, hogy hely. Látod? Nem, most már bowling van. Szerintem megnyomtam Na, valamit. akkor várjál, sokkal bonyolultabb a dolog. Akkor ott a felirat, a display alatt van egy gomb, az van ráírva, hogy find, azaz find. Igen. Nyomd meg egyszer. Hely, megjött. Megjött a hely? Aha. Biztos? Igen. Mert akkor alatta, ahogy a régi magnókon vagy CD lejátszókon a play gomb, tehát az a háromszögű jobbra mutat, azt kéne megnyomnod jó erősen. Ilyet nem találok. Hát picit el van kopva. A legnagyobb gomb, ami... Gyuri! Nagyon jó. Adom a Danit. Jó? Jó? Áttekerünk egy másik frekvenciára, adom a Danit. Jó. Szevasz, Gyurikám, jól tolod, elég profi vagy. Most akkor az lenne a cél, hogy... Na, a Dani sokkal jobb, mint a Bocsi. Te nyugtató vagy legalább. Bocsi, számon kérő volt. Igen. Na figyelj, azt kéne, hogy akkor újraindítsuk az adást, akkor Igen. a másik oldalon néz, a jobb oldalon a billentyűken, Igen. a potmétereket, és ott lát, mennyi, nem, eltolt finoman az üvegajtótól. Tehát van olyan, hogy zen A, zen B. Igen. Az egyiket meg kéne nyomni, Igen. előtte tolt fel a potmétert, Feltoltam a B-t is. igen, és most az egyiket nyom meg. Mindegy melyiket? Mindegy. Kétségben fér hozzá. Ennyi. Hát A 89. Ez nem is bonyolult. Mutatja be elsőként a világ top slágereit. na jó, azért minden nem csinálok helyette, Dani. Ügyes volt a Gyuri, jön a Flör.
És 8 elmúlt 9 perccel, persze itt van velünk Bella Gabi, és egy közlekedési, hát nem hír, hanem hát mondjuk félig meddig hír, de igazából egy kérdés. Sziasztok Léci, mondjátok el, mi van az M3-ason Pest felé, nagyon köszi. Egyelőre nem tudjuk, de így a hallgatók figyelmét felhívtuk, hogy van érdeklődés. Hát jött Skodás Karesztól, Gabi. Komolyan? Érdekel? Persze. Drága Gabikám, ma még foglak, egyelőre gyönyör volt ébredni a hangodra, én örülnék, ha te maradnál, de ezt te tudod, hogy akarsz-e te vagy nekem a virágzó réten az egyetlen liliomszál. Második nap nem foglak hallani, de ígérem, hogy akkor is SMS-en keresztül elküldöm a puszit neked, csókollak liliomom, SKK lesz. Karesz nem rajta múlik, de... Nem Mi? az, hogy engem hallgat-e továbbra is. Hírekben biztos. Ja. Bocsi, nekem ez nagy álmom, hogy utasként ilyen szituba kerüljek, közeli valaki. Tényleg? Kicsit perverz vagy. Csak szólj előre, hogy ne legyünk rajta a gépen, meg senki más se. És ugye azt kértük a hallgatóktól, hogy azt a helyzetet hogy oldanák meg, amikor Albánia felett a két pilóta egyszerűen kimúlik, ő be tud lépni a pilóta fülkébe, és hallja, hogy ilyen érthetetlen nyelven karattyolnak, és egyszerűen tudatni kell az albán légi hatóságokkal, hogy mi a helyzet, meg külön lelőnek a vadászgépek. Tehát azt kell tudatni az albánokkal összeszedett nyelven, nyilván, hogy valamit azért értsen belőle, hogy egyrészt ez a 10-21-es járat, a fedélzeten 184-en vannak, két pilóta halott, és a gépet te vezeted. Nagyon sokféle jött erre. Hello, Tirana flight 1021 flying over Albania, there is 184 passenger on board, the two pilots are dead. Ez egyébként teljesen érthető. This is 1024 plane, every pilot is died. 184 human. I am very drunk and stewardess. Oké, érti, aki érti. Mayday, Mayday, 1020, 200 people on board, all people dead. Ez egy picit félreértetted. Tehát ez a 10-20, 200 ember a fedélzeten, és mindenki halott. Ez tovább vitted. Ez egy picit, igen. Mayday, Mayday, Mayday. This is flight to 1021. We have 184 souls on board, 184 lélek van. Both of the pilot are dead. Így. I have the control and ready for further information. És készen állok további információkra. Ez hibátlan, ezzel már lehet, hogy sikered lenne. Ezzel már lehet, hogy sikered lenne. Akkor Gyurit akarom a műsorban még. Gyuri, ilyen is van. Köszönöm, Van nem tudom ezt mivel érdemeltem. Hát, hogy letetted a gépet. Megoldottad a helyzetet. Igen. Jött olyan is, hogy hajrá Gyuri. Veled vannak. Sziasztok, Music FM-esnek, én annyit mondanék a repülőn, Mayday, Mayday, a pilóták meghaltak, hát nem érted, ó édes, szom megdöglünk. Fecó, Aftung, ich bin Marco, Fly Maschina Pilot kaput Hilfe. Az albánok erre ráharapnának. Aftung, ich bin Marco. Fly Maschina. Mayday, pilot fuck, double fuck, I'm not flying, triple fuck. I am very primitive, help, így jó lenne, Zsolt? Jó, úgy lelőnek onnan. Srácok, nagyon nagyok vagytok, így kell műsort csinálni. Hi, SOS problem, plane 1021 people. 184 and I driving. Can I help you? My name Robert. Vétel és vége. Ez kevés kellene. Hallgassuk meg Stefit, aki szintén kommunikálna velünk. Szia Stefi, hogy vagy? Sziasztok, jó reggelt kívánok nektek! Szevasz! Stefi, hát bele kell helyezkedned ebbe a szituba, tehát ugye kimész WC-re, résnyire a pilótafülke ajtaja, bemész, látod, dráma van, mind a két pilóta halott, és Albánia felett repülsz, amit lehet, hogy nem is tudsz egyébként, ha csak nem látod a monitoron. Hát ez nem valószínű, hogy nem tudnám. Igen, és karatyolnak. Karatyol albánul, Dani? Tirana, ez az egyetlen albán szó, amit tudom. Stefi, megragadod a... Davaj mitralera. Ezt már nem értettem, de felveszed a fejhallgatót, megnyomod a mikrofongombot, azt esetleg még megtalálod, és akkor ezeket az infókat kell közölni, hogy az a 10-21-es járat 184-en vannak a fedélzeten, a két pilóta halott, és te vezeted a gépet, Stefi. Tehát, jöhet. Hát akkor mondjuk nagyjából így kezdeném, hogy Hello, SOS, 1021, plane, pilot kaput, please help. Nem akarok dying. Please help. Robotpilot afraid. Robotpilot afraid. Félsz a robotpilotától. De még várjál, kell, hogy 184-en vannak a fedélzeten, és hogy te vezeted a gépet.
This is 187 people on fedélzet. I driving the plane. Nagyon jó. Oké, szuper. Tirana. Ó, Steffi. nem lennénk biztonságban mögöttem. Hát, az biztos. Még egy targoncát sem tudnék elvezetni, nem hogy egy repülőt. Mint a Dani, így van. De Steffi, Igen, akkor nagyjából egy klubban vagyunk vele, igen. Abszolút. Köszönjük szépen a Én próbálkozást. köszönöm, sziasztok, további szép napot. Neked is, szia! Na, de jól megoldott. Jó, Edith is jó. Number Messi Blackjack, the pilot's kaput, no, I am Schumacher. So it's very big problem, everyone okay, we are KB 200. Na most ebből semmit nem értem, hogy a Schumacherrel arra célzott, Az ő ő a pilóta. Ő a pilóta. I am Schumacher. I am Schumacher. Én vagyok a pilóta. Kreatív. Nagyon. Na jó van, köszönjük, ezek gyönyörűek. Ha lesz még egy-két gyöngyszem, akkor azt majd bemutatjuk nektek. Még egyszer az M3-as, hogyha valaki tud valamit, akkor írjon. Megjött? Mi az? M3-as Budapest felé 31-es kilométernél baleset történt. Glassboy küldte el, ez a dugóoka. Oké. Köszönjük szépen. Tudszunul következik. Egy külföldi ember elmondaná magyarul, és ha megértitek, már ajándékot is kaphatok. 0672 895 89. A folytatásban pedig a Something About érkezik, egy DJ sráctól, az ő neve Hayden James, és jelenleg is járja a földet, ezt a Facebookról tudom, óriási koncert adott, például február 15-én 2 napja. 8 óra lesz pontosan 8 perc múlva, a Bea játszik velünk. Bea, szia Bea! Sziasztok, jó reggelt! Hello, Bea! Merre, Bea? Most jöttem le az M5-ösről a Tecserinél. Az M5-ösről? És egyébként az M5-ösnek milyen a forgalma? Az M3-as az be van dugulva ott Domonyból. A bevezető egy kicsit be van dugulva, de azért jól járható. Vidékről jössz Pestre melózni? Nem, Erzsébeten lakom, és csak onnan jövök befele. Jól van. Na, hát be, akkor kezdjük el. Várjál, még mielőtt a Beával elkezdjük, Edi síkideg és írt nekünk SMS-t. Mi volt a tegnap előtti tudszunul megfejtés, idegbaj kerülget, és tegnap nem hallottam, Edi. Hát visszaemlékeztünk a bocsival, volt egyszer a napraforgó mag, meg a sárkányeregetés. Igen, ugye? Ez a kettő. Pontos, de akkor én is egy pár SMS-t hadosszak meg. Tehát napraforgó mag és sárkányeregetés, én is így emlékszem. Figyeljetek, na, ezek nagyon szépek. Sziasztok, ez nagyon király. Vasárnap repülök Sri Lankára. Airbus 330. Angol szavakat minimum tudni kell az irányításhoz. Én próbálnám lehozni. Joe. Help, Dr. Alban. It's my life. I fly on sky, pilot knockout. How are you? Number 1021, yes? Understand? Válaszolj be meg. Yes, 184 person go to hell, if no help. Help. I know pilot, help. Üzeni HP guru, ez is szép. Szia, bocsi, a Gyuri zseniális, ti már nem is kelletek, mehettek a levesbe, osz jó napot, üdv Klúdis Jani forever. Na Gyuri, ez mit szólsz? Köszönöm szépen, ez nagyon kedves. Ezt kedvesnek tartod? Mondtam, hogy beadlak, hogy tiltakozz. Szívemből szólt. Még a végén tereszel a mi kis titkos vegyi fegyverünk, ha már itt megy a válogató. Akkor semmi pánik, Háder kapitány, nagyon jól csinálja. Itt az ideje bedobni azt a szenyót. Már érzem is a repülőtér homokját és a lángoló kerozin lágy simogatását az arcomban. Intercooler. És még egy utolsó, hát Csibés énekelve próbálja felvenni a kapcsolatot a tiranai központtal. Hi guys, this is big problem in the sky. Airbus pilot sleep. Hover, please help me. Close your eyes and I kiss you, tomorrow I miss you. Ez volt a legjobb. Remember, always be true. Na, ugye te sem érted Cimbi, Csibés, aki énekelve vezetne. Hát nem jobbak az új Coldplay dalok, mint amit a Csibés leírt. Egyébként ez egy Beatles dal, te. Tudom. Na jó van. Foglalkozunk a Beával. Szia, Bea, még egyszer. Sziasztok! Megtaláltad, hogy milyen? Persze, angol férfi összetett szó. Remélem, könnyű lesz. Hát nem tudom, még nem hallottam meg, figyelj. Alezsosság. Alezsosság. Összetett szó? Igen. Mivel kezdődik? Ó, mint Otto. Aha. Alezsosság. Olajosság. Az is lehetne, de nem. Alezsosság. De segítenék, de ha segítek, akkor szinte megfejtem. Most még nem néztem meg, most még próbálok én is találgatni. Hallom, a beadásban is hallja. Alezsosság. Olajos, az jó. Nem. Nem olajos? Nem olajos, de jól indulsz, csak nem olaj. Alezsosság. Odáig, hogy ola. Alezsosság. Odáig jó, hogy ola? És összetett szó, Gyuri, te se tudod mi? Te zseni, te.
Én megnéztem. Ja, te meg... Mi? Olaszos. Nagyon jó, de nem olaszos, de az eleje az... Igen, az jó. Alezsosság. Hát akkor maga ugye... Mi? Most már halkít a rádiót, nem picit, nagyon. Oké. Nem halkítottad le. Szerinted mitől gerjed így össze, hogy elhalkítottad? Bea, ésszel. Jó, kikapcsoltam. De mit mondtál megfejtésként? Olasz. Igen? Hogy fejezed be? Olasz? Olasz étel? Nem. Olasz? Alezsosság. Olasz? Német? Francia? Olasz nyelv. Nem. Magyar? Üdvözöljük, magyar? Ország. Olaszország. Jaj, megijesztesz. Azon, hogy kénytelen voltam kikapcsolni a rádiót. Hát miután már itt gyakorlatilag az egész ország begerjedt, egy ilyen akusztikus vihar, tornádó keretkezett. De igen, Olaszország nagyon gyors voltál. Igen. Gratulálunk a Music FM-es okos kesztyűthöz, illetőleg a Music FM-es nyakba valódhoz, ezeket nyerted most meg tőlünk. Ó, köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Szia! Sziasztok, szép nap. Szia! Pot. Tudti, ki se kapcsolta a rádió. Nem, most itt a potméterre picit próbáltam, hát hogy is mondjam, DJ-skedni, mert ugye a visszhangos gerjedést azt próbáltam lehúzni, amikor ő megszólal, akkor meg visszatolom. Na jó, nehéz volt ez. Köszönjük szépen, jövünk egy minden foci szerető embert foglalkoztató témával. Egy pár nappal ezelőtt Messi, ugye a Barca kitűnő csatára, egy olyat művelt, aminek az egész világ a csodájára jár. Rugott egy 11-es. Hogy rugunk? 11-es, nekifutunk, berúgjuk, vagy kivédi, vagy bemegy. Ez az, amikor ő van, meg a kapus van, a többiek meg állnak. A többiek meg a 16-oson kívül állnak, sőt, bizonyos minimum távolságot be kell tartani az elrugás pillanatáig. Ez egyébként egy fontos momentum lesz, az elrugás pillanatáig. És amit én még soha nem láttam, bár most többen írják, hogy Johan Cruyff valamikor csinált ilyet az Ajax Amsterdamban, de tehát máskor én még nem láttam ilyet. Messi nekifutott, jobbra előre elgurította, és berohant a 16-oson kívülről Suárez, és berúgta. Tehát kvázi lepasszolta a labdát a 16-oson belül, és berúgta, és a bíró megadta a 11-est. Hát én még ilyenről nem hallottam. Azért mondom, hogy ez olyan volt, hát tegnap láttad te is a videót, te is röhögtél, pedig nem vagy foci rajongó, hogy basszus, ilyen nincs. Azon gondolkoztam, hogy ez a pillanatműve volt, vagy jól kitervelték már a meccs előtt, hogy ezt meg fogják játszani. Egyáltalán van-e valami könyv, ami az leírja, hogy ez szabad-e vagy sem, de ezek szerint igen, ha a bíró megítélte. Biztos, hogy van ilyen könyv, csak kérdés az, hogy erre miért nem jött rá a többi csapat az elmúlt nem tudom hány évben, hogy ilyet lehet csinálni. És lehet csinálni, tehát ez kiderült. Na most felhívjuk Horthy Gábor sportkommentátort, aki hát nyilván jártas a fociban, megkérdezzük, hogy egyáltalán tényleg ez lehet-e, gondolom, hogy ő is utána nézett a szabályzatban, a könyvekben, illetve hát innentől azért induljunk el azon, hogy egyrészt tisztában vagyunk-e mindannyian mindenféle szabállyal, amit egyébként nap mint nap alkalmazunk, hogy aminek nap mint nap ki vagyunk téve? De hogyha ott van a jog, ami tök szövevényes, és nyilván így is úgy is értelmezteted. De most ilyen hétköznapi dolgokra gondolok. Akkor az etiket, meg a protokoll. Egy csomó olyan dolog van, amit esetleg tévesen tudsz. Majd megpróbálok. Például az öltönről le kell venni a címkét az ujjáról, hogy... Igen, én ezt nem tudtam. Évekig jártam így. Öltöny és fehér zokni, nem? Azt nem tudom, hogy arra mi milyen sorrendben vannak az evőeszközök? Na, az például egy érdekes kérdés. Az például egy érdekes kérdés. Sok minden nem tudunk. Akkor a Kresszben is van olyan, azt hiszük, hogy tudunk autót vezetni, ki tudja, mikor tette le a jogsit, aztán baromira nem tudjuk már ezeket a dolgokat. Mai napig nem tudom, hogy például piros lámpánál, ha állok az autóval, akkor szabad-e telefonálnom, vagy az csak arra vonatkozik, hogy nem? Álló helyzetben nem telefonálhat? De miért, hogyha leteszi? Hát, hogyha kihangosítót használ, akkor persze. De hát, ha áll, akkor miért akkor nem? Sem. És hogyha zöldre vált, akkor ledobja a fotelba, vagy mi az? Addig, amíg a volán mögött vagy, addig a két kezednek szabadnak kell lennie. És a parkolok? Akkor is, akkor sem. Na de például Dani simán matyizhat. Szokott is? Tehát azt nem tiltja. Tehát például erre van jó. Nem tiltja, a telefonálás tiltja. Na de hát a Dani sokkal jobban igénybe veszi a kezét. Addig, amíg az ember, akinek a telefon a kezében van, a volán mögött ül, még valami ilyesmit is hallottam, volt egy időben. Ezt, még parkolóban sem? Még parkolóban sem. Nem áll. De azért állnak félre az emberek, amikor látod, hogy áll az utcán, hogy ne vegyen részt a forgalomban, mert éppen hívása van és nincs kihangos. Akkor ő szabály. Szerintem nem tudjuk ezeket a dolgokat, de arról is beszéljünk majd, mert ugye itt Messiből kiindulva, hát ez egy kis
genyóság volt, ráadásul baromira alázta azt a csapatot, azt a kapust is, hogy most a hallgatóktól kérdezném, hogy volt-e olyan helyzet, amikor te tudtad magadról, hogy nagyon genyó voltál, de végül is te jöttél ki győztesen a dologból, tehát megérte. Kis genyóság, de megérte, és a többiek csak néztek. Jó? 0670 289 895 és Messzivel, illetve Horthy Gáborral folytatjuk. Addig pedig jön a Music Killers oszlopos tagja, DJ Lauer, aki most olvasom a musicfm.hu-n, Magyarország egyik legtechnikásabb lemezlovasa, és nincs olyan klub, ahol még nem lépett volna fel. A Max & Sims és az ő formációja jön a Gimme Tonight. Ha szeretitek Lauert, akkor a Music Killersben szerdán este találhatjátok meg. 8 óra elmúlt 12 perccel, jó reggelt mindenkinek, és itt van Gabi is velünk. Hello, Jó Gabi. reggelt, sziasztok! Szia, jó reggelt! Jó reggelt, Dani! Szevasz, Hello! bocsi, szevasztok! Na, hát itt gyakorlatilag felbojdult megint az SMS fal, de hasznos információként tényleg az M3-as befelé dugul, ez az, amit el tudunk mondani. Nem tudom, hogy ki mennyire szereti a futball, Daniról tudom, hogy annyira nem, Gabi, te? Szoktam, és voltam már Barca meccsen is. Voltál Barca meccsen? Igen. Hol? Barcelonában nyilván. Barcelonában, igen. Tehát, ja. Igen, ez volt, csajok összefogtunk, és a foci egy volt a fiúknak egyszer a karácsonyi ajándék, és magunkat is. Tényleg? És akkor kimentetek Barcelonába, megnéztétek, Messi játszott? Igen, játszott. Játszott? Ő nem kedvenc, ugye? Egyébként, de én bírom őt nagyon. Te bírod? Igen. Annyira nem. Ez a Messi nagy ágyú, ugye? Csak hát gyakorlatilag azt mondják, hogy a világ legjobbja. Aha, igen. De hogy tényleg ilyen 50 évente születik egy ilyen. Mondják, egyébként tényleg baromi jó a srác, nekem valahogy nem szimpatikus, nem tudom megmondani miért. Sokakban kelt ellenérzés, de egyébként meg fociban zseni a csávó. Abszolút zseni. Nekem mondjuk, ha már a kettő közül választanom kell, akkor sokkal inkább Cristiano Ronaldo. Szeretem a kis narcisztikus énjét, meg a kis dühöngéseit, meg minden. Kicsit emberibb talán, mint a Messi. Egyébként sokkal emberibb, mint a Messi. Sose hiszem el, hogy... Ki mert téged ilyenkor hívni? Megint a tájföldi haver? Nem, egy újságíró. Ja, akkor most ne vegyük fel. Ezt most nem veszük fel. Nem a tájföldi haver, szegény azóta nem hívott egyébként. Szóval visszatérve Lionel Messire, ugye a Barca kitűnő játékosa, és hát egy olyat művelt most a hétvégén, aminek az egész világa csodájára jár. Spanyol bajnokság, hétvégi forduló, és ugye 11-es. Na most ráadásul ugye ez a Celta Vigo csapat ellen volt, és igazából ezzel a mozdulattal megalázva földbe döngölte. Mi volt? A csapatot. Mondom, mindenki ezzel foglalkozik, nincs olyan internetes portál, ahol ne tudnád megnézni ezt a videót. A lényeg az, hogy hát hogy kell 11-es rúgni. Az ember lehelyezi a labdát a 11-es pontra, és minden más játékos a 16-oson kívül áll, mert ugye a labda megérintéséig nem lehet belépni a 16-osba. A kapus ott áll szemben a rugóval, és neki fut, rúg a kapu felé, és a kapus valamilyen irányba elvetődik, vagy kivédi, vagy nem. Tehát akkor itt most csak ez a két játékos játszik, a kapus és aki rúgja a labdát. Így van. Általában. Na, ehhez képest Messi a következő csinálta, készülődött a büntetőhöz, és egyszerűen és nagyon kényelmesen kicsit jobbra előre gurította a labdát, berobbant Suárez, és úgy bevágta a kapuba a teljesen összezavarodott kapus mellett, mert ő elvetődött egy irányba, aztán látta, hogy ott valami készülődik, és hát teljesen letargiába taszította a vendégeket, ugye ez a mozdulat. És a bíró megítélte? De jogos volt? És a bíró megítélte, jogos volt, illetve hát utána kikockázták, és elkezdtek utólag, hát hogy is mondjam, vétót benyújtani, nem a csapat, mert nyilván egy ítéletet nem lehet megmásítani, de ugye az előbb, amit elmondtam, nagyon fontos mozzanat, hogy a labda elrugásának pillanatáig nem léphet be senki a 16-osba, és ha kikockázod, akkor valóban egy momentummal előbb lépett be, nem csak ő, hanem egy védőjátékos is a 16-oson belülre. Itt tehát elvileg érvénytelen kéne, hogy legyen, de hát ezt nem láthattam. Ez egy dolog, ennél nekem sokkal izgalmasabb, hogy azt lehet, amit ő csinált, hogy 11-esnél passzol, és a másik rúgja be, mert ha lehet, akkor eddig ezt miért nem csinálták. Jó, írták, hogy volt már egy-két ilyen eset, de nekem ez az első, amiről nekem hallok. Is ez az első, igen. És olyan kitaláltnak tűnik az egész, mintha utána néztek volna Messiék, hogy ezt lehet vagy sem. Ha lehetne, akkor nyilván mindenki ezt csinálna, nem? Hát én meg vagyok győződve arról, hogy a Barcelonában már nincs mit kitalálni. Tehát ez egy annyira tökéletes csapat, hogy szerintem elmennek edzésre, egy picit gurítanak a labdával, újra bemennek az öltözőbe, és akkor most mit csináljunk? Még 4:30 itt kell lennünk. És akkor látják, hogy ott a pihenőben van egy könyvtár, vagy valami, leemelnek futballszabályok, egy könyvet, és elkezdik lapozgatni, és rájönnek arra, hogy hoppá, tehát unalmukba, tudod. 11-est így is lehet csinálni. Illetve hát mi a 11-esnek a szabály? Azt hiszem, hogy előre kell gurítani, tehát hátra nem guríthatta, előre kell gurítani, ezt megtette, előre jobbra.
Nem léphet be senki a 16-oson belülre amíg, de az, hogy ő nem passzolhatja le egy másik játékosnak, hogy a kapuig csak egy játékos lábán keresztül lehet eljuttatni, ez vélhetően semmilyen szabálykönyvben nem szerepelt. És akkor lehet, hogy Messi azt mondja, hogy találtam valamit, próbáljuk már ki. Nem értek nagyon a focihoz, de nekem ez inkább ilyen szabadrúgásnak tűnik, mint 11-esnek, nem? Mert ott lehet azt csinálni, hogy passzolgathatsz. A 11-esnél tényleg én úgy tudtam, hogy csak az rúghatja. Hát igen, de ott is van közvetlen és közvetett szabadrugás, tehát ott is kétféle módon lehet elvégezni, persze attól függően, hogy milyen távol vagy a kaputól, vagy közel. Én sem tudtam ezt. Tehát ez megdöbbentő, mondom, nagyon-nagyon sokan tiltakoznak, illetve a kérdés az, mert nyilván egyébként szabályos, hogyha nem lépnek be a 16-oson belülre, hogy ezek szerint elképzelhető az, hogy ezzel most sok csapat fog élni, mert ez teljesen összezavarja a kapusokat. Tehát a kapusnak amúgy is nagyon kicsi esélye van egy 11-es kirúgni, de hogyha még ott valaki berohanhat, akkor most minden az lesz, hogy neki fut a 11-es rugó, és amikor a labdához ér, már mindenki fog befutni, egy totál káosz lesz a 16-oson belül. Tehát én el nem tudom képzelni. Hány érintéssel mehet be? Akkor befuthat még két játékos, és még ide-oda passzolgathatnak? Meg ha ez így lesz, akkor mi értelme van a 11-esnek? Tehát akkor maga az egész intézmény okafogyottá válik. Igen. Na jó, hát ez az, amit mi nem tudunk, mert mi teljesen laikusok vagyunk, de hát itt van velünk Horthy Gábor sportkommentátor. Szia Gábor, jó reggelt, hello! Sziasztok, jó reggelt! Szia! Hát gondolom, hogy a futballszakmát most ez a videó foglalkoztatja. Mik a vélemények? Az a helyzet, hogy ez nem egy friss dolog. 1982-ben Johan Cruyff ismerős a név, és egy gonosz kis dán emberke, Jesper Olsen már megoldották ezt a feladatot tökéletesen. Ott úgy volt a felállás, hogy Cruyff kigurította oldalra Jesper Olsennek, balra, Jesper Olsen visszagurította Cruyffnak, és ő pedig bepattintotta a kapuba. Tehát ráadásul ott még volt egy plusz érintés, tehát még... Így van. Annyi kötelező ebben a dologban, hogy a labda a kerületének megfelelő távolságot megtegye. Előre oldalt, hátra nem. Előre oldalt a kerületének megfelelő távolságot, tehát egy labdányit kell gurulnia? Igen. Minimum. Igen. De aztán ennek volt egy cifrább verziója 2005-ben, amikor Thierry Henry és Robert Pires megpróbálta ezt a Manchester City ellen. Ott az történt, hogy a Pires gyerek nem tudta elrögni a labdát. Ott tötyögött a labda fölött, Henry ugye arra számított, hogy majd egy kicsit gurul a labda, és a védők közbeléptek, és utána jól ordították a fejét Piresnek. Pires a 10 legszarabb 11-esből ezzel a harmadik helyet megszerezte. Mert várjál, itt ugye most, ez most egy részletkérdés, de ugye itt azt mondják, hogy azért nem lenne szabályos Messi 11-ese, mert hogy a labda érintésének pillanata előtt lépett be Suárez is, meg még egy védő. Ezt így gondolom kikockázva te is így láttad? Tökéletesen igazuk van, még maga Pul Sándor is megnyilvánult ebben az esetben, de most mondd meg őszintén, bocsi, Barcelonában egy ilyen ájulásig gazoló 11-est végrehajtanak. Ezt ki meri visszafújni? Hát igen, meg ráadásul ezt tényleg csak kikockázva látod, hogy abban a pillanatban hol volt. Tehát ezt ott élőben a bíró nyilván nem láthat. Tehát persze nem lehet, de a bíró ezek szerint tisztában volt a szabályokkal, amin egyébként csodálkozom, mert én ha bíró lennék, akkor én a 11-essel nem is nagyon foglalkoznék, mert azt egyszer rúgni kell és kész. Tehát én biztos, hogy nem adtam volna meg, mert nincs passzolgatás, de ezek szerint van. Meg van határozva az, hogy hány ember érhet a labdához 11-es rugás alatt? Tehát, mint ahogy te mondtad, Cruyffék esetében ketten is hozzáértek. Oda-vissza. Akkor láttam a múltban egy olyan büntetőt, hogy az egyik koma, X koma letette a labdát, és aztán Y meg neki futott és berúgta. Na ezzel mit kezdtek volna? De ő addig kiment... Mutatják hosszan a csókának az arcát, töpreng, visszaváltanak, kapus, feszül, izzad, érezhető mindenféle idegesség az az égben, aztán jön a buszvezető, berúgja a kapulabdát, tehát ez persze túlzás. De figyelj, nem lehet, hogy ezzel most divatot teremtenek, és mindenki így fog 11-es rúgni, mert akkor kapus totálisan tehetetlen. Ezt addig csinálják, amíg az ellenfél védői ezt meg nem unják, és valakit irgalmatlan módon szíven nem rúgnak. Ez a Neymar kisgyerek egyébként ő lett volna... Igen, ő hátulról futott, igen. Igen, csak hogy a sörnyitó fogú megelőzte. Ő a Suárez, csak mondom. Igen. Megelőzte, össze is civakodtak egy kicsit, szóval ahogy mondtad itt az elején, ezek a gyerekek nem tudják, hogy mi a veszély, ezek annyira élvezik a labdarúgást, ezek annyira benne vannak minden nap, hogy kitalálnak mindent. Hát ez a Neymar gyerek megpróbálta azt a trükköt eljátszani, hogy a bokája közé szorította a labdát. Ismétek ezt, hogy esernyőcsel. Tudod, amikor az ellenfél feje fölött kell átemelni a labdát, te megkerülöd, és a földre érkező labdát tovább viszed. Igen.
Igen, ezt hívják esernyőcselnek. Na most ezt az Athletic Bilbao ellen megcsinálta Neymar rosszul. Na most ezek a baszk gyerekek, ezek kb. 7 percen keresztül hajkurázták Neymar, hogy már pedig a nyomrát kiemelik a torkán keresztül. Ha még egyszer ilyet megcsinál. Ezek a baszk gyerekek, ezek nem nagyon értik a tréfát, de nem szeretik. Tudod? Most Petra valószínűleg közbeszólt volna, hogy csúnya szavakat ne használjunk, de baszkokról beszélünk. Tehát... Tehát ez most így hozzátartozik, tudod? Abszolút. Figyelj, szerinted ez a Barcelonánál, ez tényleg az utolsó kérdésem, és hát nyilván itt most fantáziálnunk kell, de ez úgy történhetett, hogy ezt így megbeszélték edzésen, elővették a könyvet, ez megy, vagy a Johan Cruyff videóját látták, tehát ezt előre kitervelték, hogy most már vicceljük meg, mert tényleg ez igazából a legfontosabb üzenete annak az, ez egy pszichológiai üzenet, hogy megalázunk. Tehát, hogy igen, mondjad, nem, ez a kérdésem, tehát ez egy ilyen előre kitervelt vicces akció, alázzuk meg még jobban őket, vagy ott szerinted Messi a büntető megadásakor gyorsan összesúgott Neymarral? Én úgy gondolom, hogy ezek a srácok könyvtárban nem járnak. Könyvtárban akkor mennek, amikor a könyvelést viszik magukkal, hogy na most akkor hány millió dollárt sussantsunk el, tudod, a sűrűbe, és utána majd letagadjuk az egészet. Egyszerűen megkérdezték a Góritól, hogy Góri, lehet ilyet? Persze lehet. Na akkor dugjuk össze a fenket, utána hödödő, tudod, így átakarják a szájukat ilyen tragikusan, tudod, így, hogy ne lehessen leolvasni, hogy mi van, ezt láttam, hogy egy ilyen Paks Honvéd meccsen, és azon gondolkodtam, mit rejtenek el a világ elől, és ezek megbeszélték, hárman megcsinálták. Ennek tényleg az a lényege, hogy megalázzák, ennél csak az a rosszabb föl, amikor a gólvonalra leállítják a labdát, letérdelnek és befelé. Ja, igen, az gyönyörű. Gábor, nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen. Köszi, Horthy Gábor, szia! Sziasztok! Hello! Hello, szia! Na, mit szóltok? Durva, hogy ez tök szabályos. Azon lepődöm meg, hogy ennyire ritkán használják, annak ellenére, hogy akkor ezek szerint ez nem szabálytalan. Jó, volt, mondtad, hát ahhoz képest tök ritkán. Tehát, hogyha ez ilyen Jolly Joker, akkor én lehet, hogy többször használnám kell játékosok, mert hogy könnyebb így bevinni a labdát. Hát igen, csak hogyha a Gábor is mondta, hogy a védők erre felkészülnek, akkor így már lehet, hogy nehezebbé válik. Na, szóval, szerintem egy picit váltsunk a fociról, és nézzük már meg azt, hogy... Megkönnyebbültél. Nézzük meg azt, hogy mi egyébként a mi hétköznapi életünkben tisztában vagyunk-e mindenféle szabállyal. Mert én bevallom, ezt a 11-es szabályt, hogy ezt így lehet, ezt nem tudtam. Tehát a hétköznapjainkban van olyan, amikor... Persze, hát majd parázsvita volt a felvezetődben, és a hallgatók többsége írja, hogy a Bella Gabi tévedett. Tehát állóautóban nyugodtan lehet telefonálni, nem? Én most néztem meg a Kressz-törvényt, azt írja, hogy amennyiben a gépjármű megáll, vagy akár csak piros lámpánál, vagy azért, mert előtte feltorlódott a forgalom, a büntetés továbbra is jár. Na, ezt például én nem tudtam. Akkor kérdezek mást. Használhatja kerékpáros a járdát? Igen. Abban az esetben, hogyha azt hiszem 20 km/h sebesség alatt. Nem, én azt gondolnám, hogy korhoz kötött. Ez az, Daninak van igaza, igen. 12 éves korig? 12 éves korig használhatja a járdát. 12 éves korig? Igen. Tehát én már nem gurulhatok járdán. Hát nem, mert minden hány évesnek satszolod magad most csak itt. De én nő vagyok. Az külön kategória. 12 éves korig vagy nő vagyok. Micsoda törvények. De nem tudjuk. Tényleg nem tudjuk. Tudtam, igen. Akkor erre én nem tudom a választ egyébként, hogy például a házastársad levelét, ami postán érkezik, azt te kibonthatod-e? Nem. Miért nem? Minden esetben. Nem is kell törvény. Azt szerintem csak abban az esetben, hogyha ő akadályoztatva van ebben, tehát hogyha kórházban. Tehát az bármi lehet. Ja, kórházban, de nincs otthon. Nincs otthon és ilyen napon. Nem mondhatod ki? Nem. Gondolom, Gyuri, te tudod a választ? Én tudom. Mi? Mondjam? Mondjad. Fel lehet bontani, kivéve akkor, hogyha kimondottan információszerzés céljából bontott fel. Tehát, hogyha szándék. Aha. Hát de azt meg ki tudja bizonyítani. Hát felbonthatod a házastársad levelét? Hát felbonthatod. Te mit gondoltál, mit tippeltél? Azt, hogy nem. Én is azt gondolom. Nem. Hogy vonatkozik ugyanúgy a magánéletvédelme. Igen. Aha. Ez érdekes. Jé. Gyuri. És ebben biztos vagy, Gyuri? Biztos. Oké. Nagyon komoly jogi tanácsot kaptam e tekintetben, úgyhogy biztos. De akkor kérdezek még, jó? Például mondjuk iskolai oktatáshoz, vagy otthoni használatra fénymásolható-e kotta? Miért ne? A szerzői jogi törvény. Egy kotta? Igen. És képzeld el, igen, a Gabinak igaza van. Tehát a kotta minden nemű kotta, a szerzői jogi törvény szerint magáncélra sem lehet fénymásolni. Igen. Tehát gyakorlatilag maga a kotta épp úgy, mint egy CD, az egy zenemű,
és azt mindig eredetiben meg kell vásárolnod, tehát hogy a kiadónak, vagy adott esetben a zeneszerzőnek jusson ebből jogdíj, azt meg kell vásárolnod, tehát nem teheted azt, hogy lefénymásolsz egy kottát. Ezt sem tudtam, bár zenei analfabétaként nem fenyeget ez a veszély, hogy kottát fénymásolok, de érdekes a felvetésed, bocsi. Okay. Jó, egy utolsó kérdés. Igen. Mi igen? Várom! Olyan vagyok, mint Gagarin kilövés előtt, tehát baromi jó meg. De úgy is fogod végezni, mint Gagarin. Mondja. Hát ez kész. Az örökbefogadáshoz kell-e a gyerek beleegyezése? Korhatár alatt. Ez is korhatárhoz kötött, nem? Dani? Szerintem nem. Amikor téged örökbe fogadtak, akkor hogy volt? Nem kérdeztek meg. Egyszer csak kikötöttem ebben a kedves bányász családban. Szép. Hallgatóktól kérdezzük meg egy picit a Messi-féle magatartásra visszatérve, hogy meséljetek olyan helyzetről, amikor tudtad magadról, hogy nagyon genyó voltál, de te jöttél ki győztesen. Tehát egyszerűen megbocsájtotta a cél az eszközt, genyó voltál, tudtad magadról, de te jöttél ki győztesen, és a többiek nem tehettek semmit. Hogyha van ilyen sztoritok, akkor mondjátok el, legyetek ti a mai nap messziei. 0670 2 89 5 89 5. Itt vagyunk, és 8:30 elmúlt pontosan 7 perccel. Gabi is itt van velünk. Rengeteg SMS jött. Érdekes módon a genyózásra csak olyanok jöttek, amelyek egyébként írják, hogy ne hívjatok fel, mert nem mondom el adásban. Egyébként a tartalmát majd fogod érteni. És nagyon sokan különböző szabályokra, illetve messzire reagáltak. Tegnap a Kressz vizsgán a lámpánál való telefonálás kérdés volt, és igen, lehet a lámpánál telózni. Tehát ezt nagyon sokan írták. Van, akinek bírósági végzése van erre vonatkozóan, azt neked írták, bocsi, hogy ha kell, akkor be tudja bizonyítani, mert ő perre vitte az ügyet, és a bíró megállapította, hogy igen, lehet. Igen, de ezt nagyon sokan írják, hogy lehet. Tehát ezt fogadjuk el. Piros lámpánál lehet telefonálni, és a 11-est is le lehet passzolni. Már mind a kettőt csináltam. Üdv Üllői Messi. Ez jó, nem? A piros lámpánál mellettem álló rendőrnek beszóltam, hogy kösse be az övet. Azt mondja, az álló járműben nem kötelező. Szerintem hazudott, mert amikor lefotóztam, ideges lett, és rögtön bekötötte Endre. Hát a biztonságőrben én sem lennék, de ki az, aki kiköti magát a piros lámpánál, aztán utána visszatad az egész életszerűtlen. Hát attól függ, hol áll a jármű. Hát, hogyha most járdánál vagy parkolóhelyen áll, akkor szerintem nem kötelező bekötni. Én most csak a piros lámpára gondoltam. Aha. Bár ez piros lámpánál volt, igen, tényleg igaz. Horti, az Isten, jók vagytok, üdv Benike. Akkor Messinek ez lett volna a 300. gólja a Barszában. Önzetlen volt nagyon, az ellenfél edzője, és elismerte, hogy ők nem vették zokon. Közlekedési a Szél-Kálmán tér felé a Szilágyi Erzsébet fasornál baleset történt, rendőrök a helyszínen, a sor felér a Szent János kórházig, üzente Miki. Azt mondja, én most vagyok az, és akkor most jön itt az első genyóság. Én most vagyok az, megkaptam a főnököm feleségének a telóját, a cégesnek. De nem lépett ki a Messengerből. És látom az üzeneteit, a képeket, amiket küld és kap. Tudom, hogy kivel csinál csúnya dolgokat. Mosoly, ne hívjatok. Elég komoly adóász van a kezedben. Te hogy használnád föl? Hogy használnám föl? Aha. Hát nyilván várnék, és az adott pillanatban előrukkolnék ezzel az infóval, hogy én mindent tudok rólad, és akkor a nejemnek a malmára hajtanám a vizet. De nem tudom, nejednek? Nem, ez a főnöke nejéről beszél. Ja, a főnöke neje. Hát akkor meg egyértelmű, akkor a magammal már hajtanám a vizet. Igen, de ezt úgy csinálnád, hogy odamész és egyből megzsarolnád, vagy hogyha te kerülsz szorult helyzetbe, akkor azt mondanád, hogy figyelj, nálam van ez, tehát inkább ne. Csípőből megzsarolnám. Nem kell itt a taktika. Én csak akkor, hogyha olyan helyzetbe kerülni. Aha. Na jó van, akkor nézzük, mi van még. Az M3-ason 2 baleset is van. A már említett 31-es kilométernél, a másik kb. 1 kilométerrel odébb egy autó belerohant a sorba, üzeni Kukker. Tehát ez majd csak még fokozni fogja. Messi nem alázott, ezt még az ellenfél edzője is elismerte, tisztelget Cruyff előtt, aki rákkal küzd, és az egyik legnagyobb Barca sztár volt. Igen, ezt nagyon sokan írták, hogy állítólag ez egy tisztelgés volt. Johan Cruyff 1982-es, a Horthy Gábor által is említett 11-es rugása előtt, illetve hát ő előtte, mint szuperjátékos és legenda. Rekonstruálta a Messi. És ezt rekonstruálta a Messi. Ezzel kifejezve jó kívánságai. Igen, egyébként ezen is gondolkoztam, hogy pont a Messi, tehát hogy ez egy könnyebb megoldás, nem hiszem, hogy pont neki lenne erre a passzolásra szüksége. Tehát ő belövi egyből, mert nyilván ő a világ egyik legjobb játékosa, nem? Valószínűleg ez lehet akkor, amit te mondasz. Hát igen, így van. Lenyúltam a haverom nőjét. Genya voltam, de jól esett, üzeni HP Guru. Ez milyen szép. Igen. Na jó, szóval nézem, hogy van-e még olyan, hogy
Már a buszvezetőként dolgoztam, és egy új járat ellenőrt tanítottak be, akinek az volt a feladata, hogy megnézze, hogy a buszon van a sérülés. A telepre beérve előadtam neki, hogy olyan fekvő rendőrön mentem át, hogy kiesett a motor. Felnyitottam a busz elejét, ahol a szellőző rendszer van, és csak ámuldozva bámult befelé, és sérülési jegyzőkönyvet akart felvenni. A második napja volt, és nem tűnt fel neki, hogy a busz farmotoros. Tényleg genyó. Ezt nem akarom elhinni. Igaz? Furcsa. Igaz? De szerintem simán igaz. Elképzelhető. Na jó van. Köszönjük szépen. Jön nem sokára a Music Manó, azaz Nándi, és nyereményünk? A nyereményünk elég értékes, 10 000 forint értékű, úgyhogy aki szeretné elvinni, az telefonáljon. Oké, 0672 895 895. Addig viszont kalandozunk egy picit az Egyesült Királyságban. Már is érkezik Sigala és Brian Christopher és a Sweet Lovin'. Az ottani toplistán ez most a harmadik. És 8 óra 48 perc van, tehát nagyon jól tartjuk az időt egyébként, és SMS-ek jöttek még a témával is, meg közlekedéssel kapcsolatban is. Rendőr, taxis, nem kell bekötni gyors kiszállás miatt. Egyébként tényleg a taxisnak sem kell. Igaz? De eleve ezzel a bekötéssel egyszer már vitatkoztunk, hogy tulajdonképpen miért nem döntett mindenki a saját felelősségére. Ha te nem kötöd be és meghalsz, akkor nyilván úgy jártál, vagy ha balesetet szenvedsz. Tehát védeni senki más nem véd, ez csak magam, viszont akkor hagyd döntsem el én, hogy bekötöm. Hát igen, de ugyanakkor, ha utast viszel, már akkor nem mindegy. Vagy mindegy? Mindegy, meg is karambolozom. Majd ő beköti magát, ha akarja. Jó, én ezzel nem teljesen értek egyet. Nekem is volt egyszer régen ilyen álláspontom, hogy basszus, én az én életemért én felelek, és senki ne szóljon bele, hogy én mit csinálok vele. Ugyanakkor meg, ha belegondolsz, azért jó, te neked se kutyát, se macskát, de például, ha én kivonom magam a forgalomból, akkor azzal károsítom a családom. Igen, de akkor te majd úgy döntesz, hogy bekötöd magad. De akkor is a te döntésed legyen, és ne szabályírja elő. Na de mi van, hogyha olyan, aki családos ember, és ő úgy dönt, hogy nem köti be magát. És ha bekötötte volna magát, akkor még tudta volna a gyerekét, nem tudom, táplálni, ruházni, stb. Családos ember csak kösse be magát. Akkor legyen az, hogy családos ember kösse be magát? Alapvetően mindenki kösse be magát. Kutya tulajdonos kösse be magát? Kösse. Akkor Dani sajnos te be. Én elfogadom a szabályt, mindenki kösse be magát, de mégis az alapját azt vitatnám. Ennyi. Ugyanakkor igazad van, tehát például az öngyilkos kísérleteket miért nem büntetik akkor ez alapján? Nem? Tehát ő megpróbálja a saját életét elvenni, ezzel társadalom, legyen büntethető. Nem támogatom, csak kérdezem. Persze, hasonló, tök hasonló. Trafi az M3-ason Budapest felé a 168-as kilométernél az SOS telefon mögé bújva, üzeni Joci a bordiller, tehát M3-as Budapest felé 168-as kilométer és a segélytelefon mögé bújva. Sziasztok, azért ha ezt a 11-est a Ronaldo lövi, akkor nem ájult volna el a világ, hanem szétszívták volna a vérét, hogy milyen nagyképű. Szerintem ez akkor is alázás volt. Ti vagytok a legnagyobbak, minden reggel szétrögöm magam, a la Madrid. Köszönjük szépen az üzeneteket, játszunk Music Manót Anitával. Hello Anita, szia! Halleluja, Főni! Hát halleluja, Anita! Szia! Főni, neked teljesen igazad van ezzel a ővvel kapcsolatban egyébként. Most melyik szempontot tartod igaznak? Azt, hogyha valakinek van családja, meg egyáltalán, hogyha érdekes az élete, vagy értelmes, vagy egyáltalán, hát most, na. Hát persze, ugye nagyon nehéz eldönteni, kinek a... Igen, hát nagyon nehéz eldönteni, kinek az élete értelmes, vagy sem. Én tudnék egy hosszú listát mondani, hát akinek nem értelmes az élete. Akinek egyenesen megtiltanál az életet. Közbe magad, de nem csak a családot szenvedi meg a hiányát, hanem mi is. Egyébként drága vagy, köszönöm, de én már évek óta kötöm be magam. Volt nekem is olyan korszakom, tudod, amikor olyan az ember nem nyúlt oda, olyan vagánynak tűnt meg minden, és akkor tényleg ilyen, amikor megláttál egy rendőr, gyorsan magad elé húztad. Ja. Először nekem is volt ilyen. Ez egy ilyen kényszeredett másrészt rájöttem, hogy nem zavar. Egy picit sem zavar a biztonságért, de semmiben. Nem, nincs akkor a hasad. Eszembe jutott egy terhes nőnél, vagy a lánynak neked a cicit, nem? Ezt akartam kérdezni, de te hol vezeted el, Gabi, a biztonsági jövet a cickónál? Keresztül a két mellem között. Becsátom a sálammal? Megkérlek rá, hogy vezesd át. Kössétek be, bocsi, sálját. Legyél, Anita, egy picit türelmes, mert... Igen, oké. Ez jó jelen, de a webkamera aktív, csak mondom, ha valaki szeretné végignézni. Akkor te húzd oda, ahol szokott lenni. Erről jön. Ja. Bocsáss meg. Igen? Mi a biztonsági jön? Ó, gyerekek. Hát azért nyomja, Gabi. Igen, hát ez ott van, gyakorlatilag a dekoltázsodba bemegy, és a két gömb között halad el, de itt nem. Bocs. Mi van? Semmi, csak hozzáérted. Tehát... Nem nyomott. Nem szorít. Hát miért? Így sem. Várjál, fékezünk.
Bocsi, finoman húzza hátulról. Én is csak a lapockámnál állt meg a bal, nem semmi gond. Na mindegy, nem. Téged sem zavar, Anita, kocsiban? Hát egy kicsit nyáron, főleg amikor ilyen lengeruha van rajtam, akkor egy kicsit izgató. Most már ékszerként oldom a sálat, csak mondom közben. Látom, másképp kötöttem. De azért, Anita, gondolom a dilemmámat érted, hogy nyilván, hogyha az ember a saját felelősségére döntet, akkor miért van ez így? Viszont nem győzöm hangsúlyozni, hogy biztonsági okból mindenki kösse be magát a teltit. Hála az Istennek, a legtöbb autóban már csipogó is van, tehát megőrít, hogyha nem tudom. Lehet, hogy az vett rá engem. Hogy nem kapcsol ki, és megállás nélkül csinálja. És amikor nekem egy ismerősöm egy pár éve mondta, hülye vagy, hát el tudod vezetni az övet a hátad mögött, és akkor mondom, na ezt nem. Tehát azt, hogy a hátam mögött elvezetem, bedugom azért, hogy ne csipogjon, de én ne legyek bekötve, na ezt már tényleg egy ilyen über álvagánságnak tartom. De olyat is láttam már, hogy régi biztonsági öbből levágják azt a részt oda, amit be kell dugni, és akkor az szünteti meg a csipogást. De miért? De komolyan mondom, engem egy picit nem is érzem, hogy rajtam van. Meg, hogyha kialakítod a megfelelő rutint, én például mindig ugyanúgy szállok be a kocsiba, igen, hogy megvan a megfelelő rutinom. És nem figyelsz rá, mert automatikussá válik az egész mozdulatsor. Na jó van. Jó, hogy egy ilyen picit ilyen népnevelő, erkölcsös témát is be tudtunk libbenteni. Anita, kezdjük el a játékot, jó? Nándi? Leöblítjük Nándival ezt a komoly témát. Amire gondoltam, az egy olyan film, amiben többet tudhatunk a körülöttünk lévő világról, és olyan helyekről is, ahol nem tudunk eljutni, és vannak olyan csatornák, amiken csak ilyet vetítenek. Az állatokról, a növényekről. Na, mire gondoltam? Hát a televízióban a különböző ilyen állatos és National Geographic, meg ilyen animal. Nyereményed egy 10 000 forint értékű infratréner edzés hullám masszázsal a Budaörsi Nice Body stúdió jóvoltából. Amúgy a megfejtés a természetfilm lett volna, Anita, a természetfilm, de tök jó körben. Hát igen, a műfaját kerestük, de abszolút így van. Tehát értettük mi ezt. Gratulálunk. Szépen. Nagyon szépen köszönöm, rám is fér. Helyes, oké. Szia. Na, akkor viszont Gabira váltunk, aki talált egy témát 9 órára? Képzeljétek el, hogy hatalmas botrány, és egyébként szerintem maga a téma megosztó. Legyen-e melltartó, vagy ne legyen melltartó, és hogyha igen, akkor mikor? A hölgyeken? Ugyanis így van, ugyanis az történt, hogy Jason Statham feleség, vagy Statham, ezt próbáltam kinyögni. Statham az más. Jason Statham. Nekem Stathamként is jó. Ő volt a pilóta, és már halott. Tehát, hogy az ő mennyasszonya... Már megértem, hogy Jason Statham. Maga villantott bimbit, igen. Felesége, illetve jegyese Malibun, hát úgy jelent meg az utcán, hogy nem vett fel magára, mert hogy oltári botrány alakult ki ebből. És hát ugye a kérdés az, fotózták, igen. Igen, lefotózták. Egyébként gyönyörű a hölgy, és a keble, amit el kellett volna rejteni, az is, hát még így női szemmel is, azt kell mondani, nagyon gusztusos. De hát nyilván vannak erre szabályok, hogy illik-e, nem illik. Egyébként azt hadd tegyem hozzá, hogy az Egyesült Államokban már, ahogy ő egyébként, utcán sétálva is állítólag vagy nem szabad, vagy nagyon-nagyon nem illik melltartó nélkül. Tehát, hogy ott a pólón, vagy a lengeruhán keresztül a bimbi az úgy megmutatkozik. Igen. De mi ezzel, Magyarországon ezzel lazábbak vagyunk, nem? Hát attól függ, hogy az ember hova megy. Én magam nem szeretem az utcán, hogyha emiatt bámulják. Cipelni. Nekem van olyan ismerősöm, nem mondom meg, hogy aki büszkén hordja, tehát megcsinált mellekkel rendelkezik, és gyakorlatilag így böki a két, és úgy jön-megy, de egyszerűen tényleg oda vonza a tekintet. Én nem tudom, mi a helyes. Tehát mi férfiak örülünk ennek, nem mindig. Örültök neki? Abból indultok ki, hogy mindennel tökéletes. Tehát látnátok nálunk a 9-ben a kiskocsit húzó asszonyokat, akinek szegénynek köldökénél ér a vége, és az a baj, hogy még ott is karcol a bimbi. Hát én adom rá, hogy asszony, hát vedd már föl, amit föl kell venni tényleg. De ő úgy gondolja, hogy naturálban mehet. Na jó, beszéljünk és vitatkozunk erről, tehát hogy meddig lehet elmenni, mikor, gondolom ezt akarjuk, nem? Megtudni? Igen, megtudni, hallgatók mit szólnak ehhez, ők felveszik-e minden, nyilván gondolok itt különösen a hölgy hallgatóinkra, felveszik-e a melltartót minden esetben, vagy néha érzik úgy, hogy ez most akkor szabadság van. Tehát, hogy igen, például forró nyár van, akkor hogy mész bedolgozni egy ilyen mondjuk ilyen vászon, vagy nem, mi az, amely ilyen könnyű? Lenvászon, vagy selyem, vagy ilyesmi, amin azért átlátszanak a dolgok, vagy áttetszenek a dolgok formái, hogy
például úgy bejársz dolgozni? Vagy kimész az utcára, a villamos megállóba úgy állni? Nem mindegy. Vagy egy húsfeldolgozóba, ahol egész nap hideg van a hűtőben. Ott felveszed-e? Mert ott a húsfeldolgozóban a szaténruhában? Oké. Dani, ez is egy kép, ez is egy fotó. Okay. Szóval kinek mi a vélemény erről? Nagyon kemény felnőtt filmet látom. Jövünk ezzel vissza a Bella Gabi hírei után. Jó. 9 óra elmúlt 11 perccel, itt vagyunk újra, és hello Dani. Hello, bocsi, szia Gabi. Képzétek el, működik a Facebookunk. Bravo, több mint 600 000-en vagyunk, és ide posztolt Gráni. Több mint 600 000? Az baromi sok, tehát országos, sőt azt gondolom, hogy lassan világszinten elég durva egy rádióhoz képest. Tehát brutál, ennyien szeretnek minket. Ezt köszönjük. Gránic Balázs Svédországból posztolt, messze a haza, de a Music FM velünk van az egész cég területén, üdv Svédországból, és egy képet is kirakott nekünk. Ezen azt látható, hogy az applikáción hallgatnak minket, és nem tudom, ami szerelők lehetnek, előtte van egy ilyen akkumulátorszerű valami, és arra egy piros festékkel rá van írva, hogy Music FM és egy smile. De jó, köszönjük szépen. Üzenik, sziasztok, itthon fekszem betegen, de ti felettetitek, feldobjátok a napom, 127 cm-en nézlek és hallgatlak benneteket. Ja, ez most a benyolós üzenetekhez rakjátok. Gabinak külön puszi a csinos vagy csíkos dekoltázsához, üzeni Konci. Puszi. Akkor sziasztok, Norbi számát szeretném elkérni. Gyuri, ezt jegyezzük már fel. Ő a Norbi, ugye, aki kifestette a kórházban a nővérszobát. Így van. Szeretném elkérni péntekről egy most induló projektben tudnánk nekik megbízást adni, Bence. Szuper, nagyon jó. Bence, fel fogunk hívni. Hová tűnt Weber Gábor? Ma nem tankolt? Nem is figyeltük. Gyerekek, valamikor be kéne, hogy jöjjön elmondani, mit tankol. Ha még nem tudja mindenki. Én például nem tudom. Tehát én a reklámoknál nagyon sokszor úgy vagyok, hogy ismerem a reklámot, tudom betéve a sztorit, és amikor végén rákérdezem, na és akkor ez melyik termék, akkor nem tudom megmondani. Én tudom, de most nem mondom el, mert persze nyilván az reklám lenne. Akkor és a Gabi témájára jönnek már egy csomóan, de mesélj akkor még egyszer, Jason Statham jegyese, igen, mennyasszonya, Malibun jelent meg a nyilvánosság előtt, hogy igen vékony selyemruhát vett fel magára, de ez alá nem vett melltartót. Hát nyilvánosság azért mondjuk el, hogy bevásárolni ment, tehát ilyen utcai... Az nyilvánosság elő, nem? Hát nyilvánosság, csak nem színpadra lépett, nem egy rendezvény. Nem erről van szó, szóval hétköznapi életben így jelent meg az utcán, és hát emiatt oltári botrány van, kövezik szegényeket rendesen, és hát ugye az a kérdés, hogy ez a kövezés, ez most jogos-e valamilyen szinten, vagy sem. De a csaj nem közszereplő. Nem, egy nagyon dekoratív hölgyről beszélünk. De nem modell, mert annyira dekoratív, igen, nem modell? Szép mellekkel. Én nem tudom, hogy ő mit csinál. Miért ne vehetne föl? Arban gondoltam, mert hogyha a Jason Statham elengedi így otthonról, és vállalja azt, hogy egy csomó palinak kocsányon lóg majd a szem, hogyha ránéz a barátnője dekoltására, meg melleire, és ott nyilván minden kivehető, és neki jól esik, miért ne? Visszafordítom a kérdést, te a párodat elengednéd, de így ezt vállalva, hogy tudod, hogy jól el van látva ott, és mit tudom én, rögtön le lehet vágni, hogy mi van a póló alatt. Szintúja válogatja, nem minden esetben. Hozzáteszem, tehát, sőt, elmondom nektek nagyon szívesen azt, hogy nálunk szokott ez otthon kérdés lenni, és az Andi meg szokta kérdezni, hogy ehhez vegyek föl, vagy mégse, vagy és amire én azt gondolom, hogy ez már túl direkt, egyrészt ugye az ő imidzse, mint híradós, azért ez teljesen más. És ahhoz nem feltétlenül passzol az, hogyha ő kimegy az utcára, és akár csak valaki lekapja a telefonnal, és ezzel a céllal, hogy jó, nézzétek, ott van beküldi egy újságra. Az nem volna túl jó, de ettől függetlenül még a férfi is dolgozik bennem, tehát én úgy gondolom, ha már valami nagyon kihívó, akkor ne stírölje mindenki az én páromnak a melleit. És ezt gondoltam, hogy... De valamikor azt mondom, persze, ez belefér, valamikor azt mondom, hogy ez már sok. Mikor érzed azt, hogy ez belefér? Tehát milyen program vagy? Nézd, én férfi vagyok, tehát egy szempont van, hát a program is nyilván, de egy szempont van, hogy azonnal a szememet oda vonzza, mert akkor nyilván minden férfiét. Tehát, hogyha tényleg úgy lép ki az utcára, hogy bárki rápillant és egyből oda néz, akkor az már nekem kimeríti ezt. Ennyi. Igen, mostanában már egyébként nyilván a csajok többséget tök elérhető, nem is megfizethetetlen, hanem elégedett. Minden csaj megfizethető. Nem erre gondolom. Ezt mondta a Dani. Mostanában a legtöbb csaj most már nem elérhetetlen, most már megfizethető. Ha nem elégedett a mellével, akkor elmegy plastikai sebészhez, fejeztem volna be. Hogyha már megcsináltatod a melleidet, akkor nyilvánvalóan nem nincs szükséged melltartóra, mert az úgy áll, ahogy kell. Ez egy nagy tévedés. Mert a plastikai műtét után a plastikai sebészek kifejezetten ajánlják a melltartó használatát. Mert azt gondolnám, hogy akkor direkt azért csináltattam, hogy akkor még ne küzdjön a melltartóval, hogyha nem kell mit tartania, de akkor ezek szerint ezt száfolod. Szóval mindenki csinálja azt, ami jól esik. Igen, de ugyanakkor egyébként Amerikában, és hát ugye ők ott élnek, ott én úgy tudom, hogy szinte
tehát közizgatásnak számít az, ha egy nő melltartó nélkül megy ki az utcára. Tehát még meg is bizonyos államokban, ha jól tudom, a rendőrfelelősségre is vonhatja. Igen. Ott nagyon szigorúan veszik egyébként ezeket a dolgokat. Jól tudom, ott a strandon is, tehát azért szabályzott, hogy, hogy milyen típusú bikini lehet, tehát hogy mekkora testfelületet kell elfednie. És te bajba lennél a fürdőzési szokásaidat tekintve. Amerikába de mert hogy a bikini mérete is meg van határozva? Igen, én úgy tudom, hogy annak egy bizonyos, tehát azok a nagyon, amit egyébként a filmekben gyönyörűen láthatunk, az a valójában nincs úgy. Mert hogy ott takarni kell. Mindegy, meg ott állama válogatja. Így. De egyébként te hogy viseltetsz ezzel? Mert most ugye látom, hogy melltartóban vagy, szépen meg vagy áldva. Te nem akarod, hogy mi lássuk? Vagy mi az oka, hogy te most melltartót? Én nem szeretem. Tehát, hogy, ugye én is azért hírekkel foglalkozom leginkább. És hogyha valakivel találkozok, akkor ne a melleimet bámulja, hanem próbáljon az agyi kapacitásaimra és a szememre koncentrálni. De ez most egy picit túl messze visz, nem? Ez most egy ilyen, ne a mellemet bámulja, hanem tisztelje a szellemi képességeimet. Igen, mert a hétköznapi életemben én általában munkatársakkal, kollégákkal, nem tudom én, hivatali ügyekből van esetleg még találkozom, és akkor nem szeretem. Én is azt gondolom, hogyha hivatalban van találkozód, vagy egy ilyen munkahelyre belépsz, tehát mit tudom, ez nem egy nem tudom micsoda kolbász sütőde, akkor igenis valahol a szexualitásnak kell egy pici határt szabni. Így van. Tehát nem lehet mindenképpen. Más munkahelyen előírás is egyébként, hogy a szoknya milyen hosszú lehet, meg a blúz, meg a... egyértelmű. Nálunk a régi rádióban például nem lettek spagettipántos pólóban a lányok. A recepcióst különösen elővették, hiszen ő az első ember, aki találkozik, hogy mi. De kicsit, hogyha esetleg el tudunk ettől rugaszkodni, hogy az esztétikus merre húzza a melltartót, mondom, tehát van olyan asszony típus, akinek kötelezővé tenném. Tehát reggel, amikor lemész a kisboltba, 7-kor húzza maga után a kis trolliát, és konkrétan a bokája egybeér a hasával, és ott lógnak a mellei, és látod, te ugyanúgy karcol. Tehát ott azért azt mondom, hogy én adnám föl. Ugyanakkor meg az is van, azt se felejtsük el, hogy most már, ez megint Hollywoodból hallottuk, de gondolom, hogy már Magyarországra is begyűrűzött ezek a műszilikon bimbik. Tehát, hogy direkt vesznek föl, állítólag raknak be. Nem hallottál még róla, Gabi? Úgy nézel? Nagyon, úgy nézek. Tehát, hogy izgatónak tűnjön egy piros szőnyeges, vörös szőnyeges bevonuláson egy hollywoodi színésznő, vagy énekes, vagy nem tudom micsoda, mondjuk inkább az énekesek, tehát a Rihanna és Lady Gaga és társai, állítólag ilyen szilikonból bimbit, ami ugye, mert hát gondolom nálad se nyomja meg, hogyha mondjuk nagyon meleged van, akkor nem olyan, mint amikor fázol, nem? Természetesen. Na, de hát nála meg állandóan olyan, mintha fázol. Ja, értem. Tehát ez ilyen. És most berakják, hogy kvázi izgatóak legyen. Leveszem a melltartómat, akkor nyilván nálam is akkor is látszódik, amikor egyébként melegen van. Tehát, hogy... Hát látszódik, de valaki, nem mindenki bök. Hát valaki teljesen elsimul és Igen. Beszéljünk a férfiakról, mert én például tínédzser korom óta küzdök ezzel a bimbi üggyel. A te saját bimbiddel? Mert úgy maradt, és nem tudok fölvenni egy fehér pólót, meg semmit, mert állandóan így. Úgy maradt. Nagyon durva. És egyszer ezért mentem el egy diszkóba úgy, hogy Havanna Barna ragasztócsíkkal leragasztottam. Na az, amikor azt leszettem reggel, azt nem tudjátok. Végre jól éreztem. De téged ez zavar, nekem eszembe nem jut egy férfi megütközni, amiatt, mert esetleg látszódnak a bimbói a pólón keresztül, vagy az ingen keresztül. De nekem is van olyan, most nem férfi, mert nekem se jut eszembe, egyáltalán nem is nagyon nézek oda. De például nekem van az ismeretségi körömmel olyan, aki tényleg szép mellekkel rendelkezik, megcsinált mellekkel, és ő előszeretettel nem hord melltartót, szűk pólót, ugye, mert valami mutasson abból, amiért már fizetett, és a bimbi az így tör előre. És esküszöm, nem tudom levenni a szemem róla. Tehát ez nem feltétlenül korrekt még társaságban sem. Biztos, hogy nem az. Ugye, mert mit tudom én, ott van az én párom, meg minden, és akkor mindenki azt nézi, hogy ott az a két lő előre. És nem tudom, tehát ez nem azért, mert én nem tudom, perverz vagyok, vagy bármi. Is kellemetlen, hogyha mindenkinek kellemetlen a társaság, mert hogyha neki ott van a pasia, akkor neki is kellemetlen, az ő nőjét nézik, az én nőmnek is kellemetlen, hogy a másik nő melle vonza a tekintetemet. Tehát annak a nőnek jó, aki vonza a tekintetet, mert a csajok szeretik, hogyha nézik őket. Legalábbis, hát amikor eljön otthonról, pontosan látja, hogy mizu van, hogy karácsonyfa dísz lehetne ráakasztani. Hát igen, a Gabi elmondta, hogy ő nem feltétlenül örül annak, hogyha vele szemben ül egy férfi, és folyamatosan csak a melleit nézi, és nem a szemébe néz. Tehát neki például kellemetlen, és én sok nőtől hallottam ezt, hogy neki nem kellemes az, hogy igazából sose néznek a szemébe, mert mondjuk nagy keblekkel van megállva. Meg van annak a helye, amikor én például otthon soha nem használok melltartót, és hogyha elmegyek ugye nudizni, akkor sem, mert tulajdonképpen a másik játékos lőtte kapura, és hogy ez mennyire volt szabályos egyáltalán, hogy lehet-e ilyet,
vendéget, emiatt hívtuk fel kérdéseinkkel Horthy Gábort, aki ezekre választ is adott, és aztán természetesen jöttek a kiskapus történetek, a ti életetekből is merítettünk. És 9:30 elmúlt pontosan 4 perccel, nézzük, hogy mit műveltünk ma. Két egyébként nagyon vidám témává sikeredett. Az egyik ugye az, hát hogy is mondjam, oktató videó, nem tudom jobban lefordítani, amit egy pilóta tett ki, hogy egy Boeing 737-est, hogyha baj történne a valós pilótákkal, akkor egy utas, egy teljesen laikus, hétköznapi utas, hogy tudná biztonságban leszállítani egy repülőtérre. Felhívtuk Pető György pilótát, hogy ez valóban lehetséges-e, aztán egyszer csak a Gyurit hoztuk. Teljesen meglepetésszerűen pilóta helyzetbe itt a stúdióban. Aztán jött Messi, aki jól felbolygatta a sportvilágot, hiszen egy meccsen elég érdekesen oldotta meg, mondhatnám szokatlanul, de nem szabálytalanul a 11-est, hiszen passzolt, és úgy rúgták kapura. Felhívtuk drága jó barátunkat, Horthy Gábort, hogy nyilatkozzon ez ügyben, ez szabályos vagy szabálytalan. Aztán egy picit ugrottunk, és tőletek vártunk élethelyzeteket, amikor esetleg egy kicsit megtalálva a kiskaput jutottatok előbbre, mint a többiek. Bónusz track az önindítóban. Itt vagyunk a bónusz track előtt pontosan 5 perccel, illetve 10 óra előtt 5 perccel. Kata, eltévesztetted az Ja, az ülésed? Jó, oké. Hello. Hello, szia. Pedig jött neked, próbálom itt a potmétereket picit, hogy is mondjam, működő kedvbe hozni, mert az előbb éppen nem hallottunk. Szia, Kata, hívjátok fel Esztert. Nagyot csalódott bennem. És itt szeretném bocsánatát kérni, jóvá teszek mindent. Muci voltam. Megpróbálom. Itt hagyjam neked? Igen, mindenki. Oké, rendben van. Na jó van, Kata, lepjél meg, nyűgözz le, tényleg. Ki jön a Made in Hungary-ben? Kanárd, a Musicalers DJ közül, ő az, aki Donald Kacsa hangon tud beszélni. Hallottad már? Hallottam, és ez valami elképesztő, ugyanis gondolom mindenki megpróbálta már Donald Kacsát utánozni, és nem megy. Ez az. És nem, na én nem tudok artikulálni, nem tudok beszélni. Ő meg hallottam rádióban többször. Hát rendes mondatokat végig tud beszélni így. Elárult egyébként a titkot. Na. Én már azóta próbáltam gyakorolni. És? Azt mondta, hogy ilyen hangot kell adni először. Hát ez pontosan 2 másodpercig működik. Igen, és hogy a nyelvedet valamelyik oldalra így el kell csapni. Ez? Igen, és akkor próbálj meg mondani. És hangod, zöngét is adok a hangszálammal, vagy azt nem? Hát ezt az ilyen rekettes, ilyen... Nem. Ehhez Kanárd kell, hogy legyen. Egyébként Donald Kacsának érthető volt, amit mondott? Nem. A mesében? Nézd, hát ugye gondolom mindenki többnyire szinkronnal látta, az eredetit én olykor láttam, hát bevallom, hogy szófoszlányokat tudtam elkapni, de aztán a magyar szinkronban is így volt, igen, nem? Igen. Nagyjából. Jó. Már hogy gyerekként állandóan figyeltük, de semmi nem jött. És ettől lett Kacsa, tehát Kanárd, hogy ő a Donald Kacsát tudta rendesen, ugye így innen származtatható a beceneve? Hát ezt már nem fogja levakarni magáról szerintem soha. De nagyon jól tud mixelni, de ezt majd megmutatja a Made in Hungary. A Menő Manóra emlékeztek? Persze. Tudjátok arra... Imádtam. Igen. Na, a tesóm azzal szivatott éveken át, hogy figyeljen, mert érthető, amit mond a Menő Manó. Ja. Ott ültem a tévé előtt, nyilván nem. Köszönöm. Érthető, amit mond a Menő Manó. Tesódnak jó humorérzéke van, mert többször is azt vettem észre, hogy csúnyán behúzott a csőbe. Mert nem is tartják a kapcsolatot. Nem is tudtam, hogy van tesója. Amra most derült ki, igen. Ezért. Dani bosszúja, amikor hirtelen a családból kiemelkedik valaki is híres emberé válik, és azt mondja, na jó. Ki az, aki érzelmileg engem megbántott gyerekkoromban? Köszönöm. És már nyomjak a telefont. Voltak azért jó tulajdonsága is. Na de hát azokra nem emlékszünk. Így van. Mondjad, Kata, mi van még? Lesz pizsama party, főleg a gyerekeknek, de nem akárhogy, ugyanis a filmipar minden egyes mozzanatába engednek betekintést, csak éppen úgy, hogy ez este lesz, és így pizsamában lehet felfedezni ezeket a dolgokat. De ez az elvárás, hogy pizsamában menjenek a gyerekek? Igen, hát erről szól, ez egy ilyen program, bizony. És akkor fel lehet fedezni. Februárban pizsamában elvinni a gyereket valahova. Csak úgy mondom. Igen? Nyilván olyan helyen lesznek, ahol van fűtés. Én értem, tehát odáig el kell vinni. Hát de leveszi a kabátját, és alatta van a pizsama. Oké, jó. Hát ez ilyen egyszerű. De engem az lep meg, hogy idegenekkel. Tehát ez a pizsama party, ez olyan, hogy átmész a barátodhoz, barátnőt, gyerekként, és ott dumáltok. Most az idegenek kölkökkel ott Halloweenben, meg pizsamán. Hát ez a felnőttek is beöltöznek valaminek olykor, nem? Hol lesz ez a program? Majd nem mondom, a Let's Go van, Gabikám. Ja, már érdekel is, már Nándi. Nem neked szól, beöltöző pizsamába virít a bimbi, és azt hiszed, hogy rossz helyen vagy ott, Gabi. Ez nem a te helyed. Értem. Hidd el. De gyereknek érzi magát ezek szerint, nem mondtam, hogy gyerekeknek szól. Igen, abszolút. Na, ennyi. Meg lehet ismerkedni csúszómászokkal, soklábúakkal, tehát ilyen hüllőkkel, kígyókkal, békákkal. Nem kell ehhez oda menni, hogy csúszómászokat akarsz. Mire célzol?
Megint a tesódra? Na jó, befogtam már. Elektromos harcsa, az megvan? Tudom, hogy van ilyen, abszolút. Igen, mert ilyet hogy... is lehet látni És például. bedugom a kezem a vízbe, és megüt? Hát, próbáld ki. 400 voltot képes igen, az már érezhető. maga köré vonni, hogy így megfogja az áldozatait. És hát lesz egy másik állatokkal kapcsolatos esemény az állatkínzás ellen. Sokan összegyűlnek, lehetőleg helyes. minél többen. Igen, úgyhogy ez lehet csatlakozni. Hát mi van? nagyjából. Kifejező az arcod, viszont a hangod nem mond semmit. De mondtam, hogy nem szólok már meg, mert össze fogod kötni a testvérem. Ja. Ezért csak bólogatod. És nem szeretnék előkerülni az állatkínzó témában. Ki volt az állat, és kit kínoztak. Oké, meg vagyunk, Kata? Igen. Oké, köszönjük. Hello, Hungary. Coming up, the bonus track on your favorite station. Pontosan 10 óra van, és akkor tényleg ne feled, jó? Én itt hagyom neked ezt az SMS-t, Kata, tehát Esztert kell hívni, nagyon megbántotta ez a kis muci, és akkor rajtad keresztül, jó? Hát, ha bejön ez a dolog. Aztán üzenik, hogy törőjél te, álmodozó, pilóta, rádiós, főni, ügyesek voltatok Puszi Gabinak, zselé. Én is, puszi. Én is. Ciao. De tőled senki nem kért. Dani, nem, nyugodtan beszélhetsz még. Már Jaj, itt valaki énekel. Jaj, ez ő? Akkor nem mondok már semmit. Ki ő? Sean Frank. Na jó, de hát Delaney Jane is ott van vele, és ez a Heaven. Én azt hittem, hogy sokkal később kezd el énekelni. Nem, most már régóta csináljuk. Most kérdés, hogy melyik hang Végig beszéljük, vagy? Jane vagy enyém? Nem. Ezzel búcsúzunk, szép napot, menjünk, sziasztok. Hello. Sziasztok.